Ő egy olyan nézetből indul neki, ami nem új, már ősi, meg régi, de teljesen másképp ismerte ideig az emberiség. Valószínűleg, hogy az eddigi tudást úgy, ahogy van, úgy ki kell hajítani. Ez annak azért nagyon örülök, mert én a szakközépiskolában semmit sem tanultam, tehát így megvan az oka, hogy nem bírták belőle a hülyességet, ugye lehet erre hivatkozni, igaz? Úgyhogy nem tudom, minek annyi időt eltöltöm a könyvek iránt, mert ez, amiről te beszélsz, ez úgy, ahogy van, fejreállítja az egész világot. Erről már beszélgettünk szerencsére egy pár órát, úgyhogy én úgy voltam vele, amikor ezt az előadásodat mondtad, akkor mindenképpen még egyszer meg akartam hallgatni, meg még egyszer, mert lehet, hogy kétszer-háromszor is meg kell nézni, mert óriási nagy anyag. Ezért van rá egy több idő, tartunk majd szünetet is, meg egyebek is. Úgyhogy én nagyon kíváncsi vagyok, és már most is kicsit lövöbőrözök, hogy mit fogok itt ezen a úgymond közösségnek a sok munkáján lévő helyen hallani. Mert ugye ezt választottad a több helyszínről. Picit már tudtam, hogy ezt fogod választani, mert ugye a platóra hivatkoztál, és nekem meg ez ennek a kis platónak, meg van egy platós kocsink, amivel mozgunk, a logója. Úgyhogy a platón, gyere kérlek! Azt beszéltük meg, hogy bekiabálós lesz, beszélgetős lesz. Igaz, hogy kicsit formálisnak néz ki ez, de kvázi vegyük úgy, hogy egy sörözőben egy asztalnál ülünk. Most csak azért vagyunk itt, hogy jól nézzen ki ez a Palóc Platón felirat, és jól nézzen ki a YouTube-nak, de hogy vegyük kocsmásra, jó? Amúgy a Palóc sörrel fogunk kocintani, amelyet a Krisztián forgalmaz, úgyhogy én a Palóc sör, mindenkinek mondjuk. És aki ide előadást tart, az kap tőlem Palóc sör. Egészsége lesz. Bizonyítottan látszik. Mit szólsz? Nagyon finom. Jó. Kocsma hangulatot követően rátérhetünk a kvantumfizikára. Mert a kettő az igazából egybefügg. És az lesz igazából a mostani beszélgetésünknek a célja az, hogy azt derítsük ki mindannyian egyszerre, hogy azok a dolgok, amelyekről mondjuk így a tudomány hétköznapi szinten beszél, az mennyire igaz számunkra, a gondolkodásmódunk és a világ tekintete számára. Úgyhogy azt szeretném javasolni, hogy olyan módon közelítsük meg ezt a beszélgetést, hogy most leülünk, és igazából teszteljük, angol csúnya szóval mondva csekkoljuk, hogy akkor nálunk ez mennyire is igaz, mennyire nem is. Tehát, hogy amit látunk kívül, és amit belül tapasztalunk, ez a kettő mennyire jelenik meg a tudatunk természetében. És nagyjából ezzel össze is foglaltuk a mai beszélgetésünknek a lényegét, és hát haza is mehetünk igazából. Tehát ugye erről 3 dologról lesz szó. A megjelenő dolgok és a tudatunk természetének a kapcsolatáról. A Ollodi Krisztiánnak tisztelettel köszönet, hogy megszervezte ezt a megbeszélést. Ahhoz, hogy elkezdhessünk beszélni arról, hogy mi a valóság természete, és igazából hogyan viszonyul ahhoz, vagy hogyan jeleníti meg azt, vagy hogyan jelenik meg mindez a mi tudatunkban, vagy hogyan viszonyul hozzá, most kicsit egy komplex módon összefoglalva. Leegyszerűsítve mindezt, a dimenzióknak a fogalmát elsőként érdemes tisztázni. Dimenzió mit jelent? Elsőként beszélünk a 3 dimenzióról. Mindannyian hallottunk arról, hogy mit jelent a 3 dimenzió. A 3 dimenzió azt jelenti, hogy jobbra, balra, felle. Ugye? Tehát ez jelenti a 3 dimenzió. Nekünk ez evidens. Azonban képzeljük el, hogy határtalan mennyiségű 2 dimenziós világot hozhatunk létre a 4 dimenziós terünkben. És ez itt a kulcskérdés, ezt megérteni. Canonnál dolgoztam az első munkahelyemen, az üzleti kapcsolatok menedzser voltam, 64%-áért feleltem a fogalmának, és azokkal a másolókkal foglalkoztam, akik most itt jobb oldalt vannak, tehát papírt gyártottunk ezerrel. És tehát ebből csak az asszociáció úgy jön, hogy ugye milliárdnyi mennyiségű papír van a világban. És azok a papírok mind 2-dimenzionális terek.
Ugye? Azok kétdimenzionális síkok, amelyekre, hogyha rajzolunk egy pálcika emberkét, akkor azokat a kvantumfizika azért, hogy lehessen belőle egyszerűsítve beszélni, kétdimenziós lokális világoknak nevezi. Tehát annak megvan egy saját élete. Ugye a két dimenzióban mit lát egy pálcika figura? Igazából egy vonalat lát, mert hogyha elnéz oda a papír vége felé, akkor azt látja, hogy vagy van oda rajzolva valami, vagy nem, de nem lát rá. Tehát, hogyha rajzolunk egy karikát egy papírra, és nagyon kérlek benneteket, próbáljátok ezt követni, mert ez a pár mondat lesz a továbbiaknak a kulcsa. Ha rajzolunk egy karikát egy papírra, és azon van egy papír, egy pálcika emberke. Ha pálcika emberke ránéz a karikára, mit lát? Bekiabálós módon. Egy vonalat. Igen, egy vonalat lát. Tehát nem látja, hogy ott abban az egy karika. Hogyha fogunk mondjuk egy ceruzát, és finoman elkezdjük áttolni a papíron, akkor mit lát a kétdimenziós emberke, amikor arra néz a ceruza felé? Pontot. Pontot, és ahogy toljuk befelé a ceruzát, ugye mert hegyes a ceruza, Háromszög. Egyre szélesebb vonal. egyre szélesebb vonat, mert ő csak síkba látja. Egyre szélesebb vonat, és egy idő után áthúzzuk a ceruzát, mit lát utána? Semmit, eltűnt onnan. De nekünk van egy háromdimenziós ceruzánk. A kétdimenziós világba mi ezt lazán elhelyezzük. És mit lát a kétdimenziós emberke? Hirtelen az égből, vagy honnan, vagy miből, nem is tudom miből, a semmiből megjelent egy vonal, hogy a felébe került az oda. Érezhető? Atyavilág. Most mit? És növekszik. Itt a világ vége. Meddig növekszik? Értitek? Tehát ezt a fajta tudatállapotot próbáljuk megérezni, hogy hoppá, itt megjelent valami, és nekünk ez teljesen evidens, hogy toljuk be a cerkát, húzzuk ki a másik oldalon, viszontlátás. Érezhető? Megvan? Tehát azt a fajta úgymond csoda érzetet szeretném, hogyha meglenne mindenkinek, megjelenne mindenkiből, hogy húha, ebben a kétdimenziós térben megjelent egy számára kétdimenziós, de a 3D-ből jelent meg. Oké. Most ugyanezt történik akkor, hogyha a 4-dimenziós téridő egy 3-dimenziós teret és időt abban jelenik meg. Először tisztázzuk a téridőnek a fogalmát. A téridő azt jelenti, hogy teret hoz létre, az idő azt jelenti, hogy időt hoz létre, az idő azt jelenti, hogy mozgás. Követhető? Tehát megjelenik egy tér, amiben megjelenik a mozgás. Létrejön egy tér, amiben megjelenik a mozgás. Okay. Most a 4-dimenziós, és itt jön a kulcsmondat, hogy a 4-dimenziós téridő, amely túlmutat a 3-dimenziós téren és időn, próbáljátok légy szíves követni, mert ez a pár mondat lesz a kulcsa a továbbiaknak, ugyanúgy, mint ahogy a 2 dimenzióban az ott levő lokális világból megjelenik valami, és akárhány lokális világot létrehozhatunk, és akárhány ceruzát áttolhatunk rajta, mert mi 3-dimenziós éberséggel rendelkezünk, 3 dimenziót tapasztalunk. Ugyanígy egy 4-dimenziós téridő határtalan mennyiségű 3-dimenziós teret hoz létre, spontán mód, 3-dimenziós teret, mint mi 3D-ből papírt. Mert megteheti, mert ez az természete, spontán mód. És ezekben a lokális világokban, amit mi egy univerzumunknak tapasztalunk, ez az univerzum, amiben trilliónyi galaxis található. Trilliónyi galaxis. Azokban el nem mondhatjuk, hogy hány trilliónyi érzőlény, akármilyen formában. Most ilyeneket hoz létre. Megálljunk itt, vagy menjünk haza? Elég volt. Ez mennyire feltevés alapú? Tehát most abból indultunk ki, hogy mi 3-dimenziós lények, a 2-dimenziós teret értjük. De mi van akkor, hogyha mondjuk már a 4. dimenzióban nem így működnek a dolgok? Hát ez csak egy következtetés a 3-dimenziós térből a 4-re.
de fennáll az esélye, hogy ott már nem így működnek. Igen. A kritikus kérdések a legjobb kérdések. A kritikus kérdések tesztelik le igazán azt, ami történik. Úgyhogy legyetek szívesek, még ezen kívül 1 millió kritikus kérdést tegyetek föl, mert így fogjuk igazán lecsekkolni, hogy mi a valóság, és így tudjuk áttörni azt a koncepciót, ami a 3D. Miből tudjuk azt, kérdésed alapján, hogy ez tényleg így van, vagy nem így van? A kétdimenziós világban is két oka van ennek. Az első, hogy a kétdimenziós világban is, hogyha van logikája az embernek, akkor ki tudja következtetni azt, hogy ha megjelenik egy pont, és egyszerűen nem tudom, hogy mi a helyzet, és növekszik, és utána eltűnik, akkor az lehet, hogy nem ebből a kétdimenziós világból érkezett. De általában ugye az emberek ezt azt mondják, hogy húha, hát ezt nem is értem, hogy meg mi, és akkor ebben vagy elhiszem, vagy nem. És akkor itt jön a hit, hogy ez most mi. Ez az egyik. A másik, az pedig a beszélgetés sorozatnak a következő 2 órája, ami arról szól, hogy valójában eljutunk oda, hogy a mi saját tudatunknak a természete téridő. És azok, akik ebben a téridőben időznek, rálátnak előre, rálátnak hátra, azt tesznek, amit akarnak a fizikai világ, 3D-s világ törvényeivel, mint ahogy mi kiradírozhatjuk a 2D-t a papíron, a rajzot. Átalakíthatjuk, borból vizet csinálunk, vagyis borítva vízből, akármi. Ez a második tényező. A harmadik pedig az, hogy kvantumfizikai számításai szerint így van. Nem ismerem a kvantumfizikának azokat a számításait, amelyek ezt mutatják. Az agyam egész biztosan nem tartana azon az abstrakciós logikai képességgel, hogy ilyen képleteket fel tudjak mérni, de elhiszem a tudósoknak. Ezt a 3-at tudhatnám is. Még egy, ami ebből következik, hogy most, hogyha logikai úton közelítjük meg, igen, akkor a kétdimenziós térből a 3-ra, a 3-ból a 4-re. A másik, hogy ez meddig folytatott, tehát hány dimenziós, tehát ez szerint végtelenig elmentünk, tehát végtelen dimenziós terekig, tehát a 4, 5, 6 dimenziós, és így tovább a végtelenig. Pontosan. A logika útján megyünk. Igen. De biztos, hogy csak a logika útján lehet ezt megközelíteni, vagy itt bejön valami más is, amit nem ismerünk. A logika mellett a tapasztalatot említettem, és a tapasztalata a téridőnek az, hogy aki ezt tapasztalja, erre a kérdésre úgy válaszol, hogy a kérdés maga 3-dimenziós. Mert annak a feltételezése, hogy valami létezik és eltűnik, az egy 3-dimenziós koncepció. A dimenzióknak a számtalansága, maga a számlálás, maga a definíció, maga a definiálás, hogy ez egy 3-dimenziós, ez egy 4-dimenziós. Ez maga egy a hétköznapi világunkban megszokott, természetes és nagyon logikus, rendkívül bölcs megközelítés. Mindemellett még van az is pluszban, hogy az ember nézheti ezt egyidejűleg a 2-vel, tehát nem úgy van, hogy most kidobjuk a 3 dimenziót, mert miért dobnánk ki? Kell a 3 dimenzió, nézhetjük 4 dimenzióból. De ugyanúgy, mint ahogy a papírok számunkra hasznosak, nem attól, mert létrejön egy 2-dimenziós papír, nem dobja ki a 3 dimenziónak a koncepcióját. Mi 3-dimenziósként nem dobjuk ki a 4 dimenziót, vagy visszafele. Tehát 3-dimenziós emberként a 2-dimenziós papír, az nekünk fontos, meg kell az eszköz. 4 dimenziónak fontos a 3 dimenzió. Visszatérve és leegyszerűsítve ezt a gondolatmenetet, a válasz a kérdésre az, hogy határtalan mennyiségben lehetséges beszélni dimenziókról, mindemellett maga a definiálásnak a folyamata, maga az a koncepció, az a koncepcionalizálás, az a tudatossági tendencia, amely az agyhoz kötődik, hogy akarom tudni, hogy, és definiálom, hogy ez 5 dimenzió vagy 6 dimenzió. Tehát ez a fajta
megragadás, ez a mi szokásunk 3D-ben. És onnantól kezdve, hogy az ember rálát a négydimenziós téridőre, igazából csak akkor lát rá, hogyha ezt elengedi. És akkor itt jön az a tényező, amit a Krisztián mond, hogy igen, tele van az agyunk mondjuk naponta 60 000 gondolattal, és egyrészt ennek az elengedése, ami nem azt jelenti, hogy nem kell a gondolat, mert kell, mert nagyon jó, hasznos eszköz. Mellettünk ott látható az a sárga színű eszköztartó, szerszámtartó. Tehát kell 3D szinten egy szerszámtartó nekünk, az a gondolat. Azért fizetnek minket, hogy jól tudunk gondolkodni és valamit csinálunk a világban például. Tehát kell a 3D, de a 4-dimenziós látásmód egy lépést hátralép, és azt mondja, hogy hoppá, de ezen túl még más is van. Azt javaslom, hogy engedd meg azt, adj egy kis időt annak, hogy kibontakozzon ez a beszélgetés, és nem lesz ilyen bonyolult, most egy kicsit túl filozófiáltam a dolgot, csak totál egyszerű lesz az egész, csak hadd menjünk be a részleteibe, és magától meg fog ígérni. Az érzés, az az íz, amit most keresünk mi ebben a beszélgetésben, mert hogyha megvan ez az íz, és az az izgalmas, ha megvan az az íz, és ez a nagy ajándéka ennek az egész történetnek, ha megvan az íz, nem kell rá még csak gondolnunk sem folyamatosan, ha megvan az íz, akkor az visz bennünket, és folyamatosan bontakoztatja ki a képességeinket, a tudatállapotunkat, éberségünket, bármit. Amikor megvan a feeling, úgymond. Ez hasonlatos ahhoz, amikor van egy csengettyű, megkondítjuk, ugye cseng, ting, és utána elhalkul a csengő, és utána még mindig azért van egy ilyen érzés bennünk, hogy tehát ez már nincs ott, de mégis van ez tehát az, ami egy folyamatosan visz tovább bennünket, ez fog kialakulni, mert minden olyan releváns oldalról, amely a témát érinti, meg fogjuk pendíteni ezt a csengőt ebben a beszélgetésben, és ez egy erőteljes benyomást kelt a tudatunkra, a neuronok jönnek létre, hozzászunk, és az minket visz tovább. Mehet tovább? Hát már ez is sokkoló volt. De mi? Szeretnék kérni egy vállalkozót, egy szellemű jelentkezőt, aki 1 óra múlva jelentkezik és szól, hogy tartsunk szünetet, hogyha megtennék. Nekem egy 13 perc múlva le fog járni ez a memóriám, akkor jelzem. Oké, van-e bármi kérdés eddigekkel? Bekiabálósan kérlek. Igen. Jó, akkor én most voltam benne kérdések. Tehát jó, 3 dimenzióban látunk. Azt mondod, hogy a tudatunkkal tudjuk azt, hogy 4 dimenzió, így értelmeztem, én lehet, hogy rosszul. Tehát a 4D az, amikor mondjuk, hogy én ránézek valamire, és látom az auráját, vagy látom, vagy én mindig így gondolkodom, tehát látni, vagy megfogni, megtapasztalni. Tehát, hogy tudok látni mondjuk 4D-ben. Igen, értem. A fizikai világ korlátait, amikor valaki elkezdi feszegetni, megpróbál túllátni azon, amit fizikainak látunk. Az első lépcső, amire rájönnek azok, akik keresik az igazságot, az az, hogy minden fény és energiaforma. Abból sűrűsödik össze. Erről bőven lesz. Szóval minden esetre megpróbálja az ember meglátni a dolgok mögötti energiateret, vagy az energiamezőt, vagy annak a rezgését megérezni, átlátni rajta, az ízét megízlelni távolról, és így tovább. Ez a hétköznapi tudatosságnak a folyamatos nyitódását, nyílódását mutatja. Ami jóval több, mint a hagyományos fizikai világ koncepciója. Szuper! Ami tud ezen még hozzátenni és segíteni, az az, hogy annak megértése és annak gyakorlása, hogy a tudat téridő természetű, és ezért nem szükséges egy 3-dimenziós helyszínen vagy ponton lennie az adott éberségnek, mert a 4D rálát a 3D-re bármikor, bárhonnan. Mi egy papírfelületre bármikor rálátunk bárhonnan, nem kell a papíron lennünk. Tehát nem kell az energiamezőt látnunk, tehát nem kell szemmel látnunk azt az embert, aki mellettünk van, és a tudat és az energiamezét szeretnénk valahogy érzékelni, kicsit misztikusan hangzik, de hogy
megérezni, hogy milyen ember, mondjuk így hétköznapi, normális látásmóddal, hanem a 4D éberségünk, hogyha kicsit hozzászokunk ahhoz, vagy kicsit érzékeljük, hogy megjelenik magától, tehát nem is kell gyakorolni, meg nem is jó stílus, ezt nem is szokták az emberek igazából tesztegetni, hogy hú, most mennyire érzem meg, hogy a másik. De megjelenik magától, az alapján, hogy megjelenik az általános feeling bennünk, az általános érzés, hogy milyen érzés az, amikor megtemlítettük a és utána még visz bennünket. Tehát megjelenik majdan. De a lényeg, hogy nem kell fizikailag ott lennünk, hanem rálátunk bárhova, természetes módon. És ez megjelenik már most is. Bármikor, amikor azt tapasztaljuk, hogy ha valakit föl kéne hívnunk, és éppen akkor hív föl. Lehet, hogy a unokatestvéremmel valami történt, olyan fura érzésem van, tatán. Nem volt telefon az ősidőkben, és az emberek közelebb voltak a természet és az igazság természetéhez, mert nem volt olyan bonyolult az agyuk, és ezért egyszerűen csak hittek, vagy nem az, hogy hittek. Elhitték azt a benyomást, ami érkezett bennük, tehát hittek annak az érzésnek, ami fölbuborékolt, hogy én azt érzem, hogy lehet, hogy valami baj van a gyerekemmel, hazafutok. Ez azért van, mert 4-dimenziós téridőben mindannyiunk tudat összekapcsolt, és igazából egy. És abból a 3-dimenziós éberségek jelennek meg, de minél inkább nem zavarnak bennünket a 3-dimenziós blablák, kibontakozik spontán mód magától a 4-dimenziós rálátás. Tehát, hogyha az energiatestet szeretnénk elkapni a másikért, akkor csak lazítunk és hagyjuk, hogy menjenek a gondolatok, és nem foglalkozunk vele, és jön a feeling. Oké? Tehát akkor, ahogy én értelmezem, tehát lehet, hogy simán, tehát már 4 vagy 5, tehát benne vagy a 4 dimenzióban, és akkor már, tehát benne vagy szinte abban, és rálátsz a 3-ra. Tehát én ezt akkor így levettem egyszerűen. Ennyi. Igen. Jó, akkor igen, most már így értem. Akkor meditáció az 4 dimenzió például, ha valaki így meditatív állapotban, nem én magamról beszélek, valaki így meditatív állapotban lát dolgot, az már az 4 dimenziós látás? Sokfajta meditáció van, és mindegyiknek más célja. A Transzcendentális meditáció. Jó, a transzcendentális meditáció az nem a látás célozza meg, de hogyha bármilyen bányomás megjelenik, az két dolog lehet, vagy igaz, vagy nem, mint az összes többi intuitív tapasztalásnál, és szokott lenni az a kérdés, hogy honnan tudjuk, hogy valami igaz, vagy csak elképzelés. Igen. Valami bevizualizáljuk magunknak, hogy ez most így, lehet, hogy így van, és azt gondolom, hogy látok egy elefántot az energiatest, és most megjelent egy energiatestű elefánt itt, és akkor ez most igaz, vagy nem. És hát igazából a válasz az, hogy tapasztalattal dől el. Hát az ember leteszteli, amennyire tudja azt a tapasztalatot, hogy most Pistikének valami problémája volt, én úgy érzem. Akkor felhívom Pistikét, te figyelj már! Lehet, hogy képzelgek, van valami nálad? Nálam is van most éppen valami, amit álmodtam valamit, és most nagyon le akarom tesztelni, és majd megyek valahova, akitől megkérdezek valamit, hogy figyelj már. Álmodtam valamit, lehet, hogy tök ilyen vagyok, de lehet, hogy csak tisztult a belső tendenciáim, de azért biztos, hogy fix megkérdezem tőled, mert hogyha tényleg az úgy oké, akkor azt érdemes megkérdezni. Tehát, hogy ilyen dolgok. Igen, Majd valamikor ember ezt egy pillanat, akkor még egyszer visszaemlékezve a kérdésedre, tehát honnan tudjuk, hogy valami energia megjelenés az valami, vagy nem? Nem, ezt nem én kérdeztem, hanem tulajdonképpen ilyenek, hogyha valaki mondjuk lát, akkor mondom azt, hogy valaki látó. Tehát valaki látó most, vagy látja az energia mozgásokat az aurában, tehát nem egyszerű látó, tehát nagyon komoly auralátó, vagy bele hozzá tud férni az akasághoz, az már 4 dimenzió? Nem. Az is 3? Mert maga a látás, maga az energiaszint, ez mind 3. Na, akkor nekem egyelőre ennyi kérdésem volt, köszönöm. Egy kérdés, Elnézést, te csak- látsz 4 dimenzióban? Nem. Krisztián lát? Szerintem ő mindent lát előre. Ezt majd a végén megmondom. Ha jól értem, tehát akkor az a világ, amiben mi most élünk, mi most mozgunk, mi most tapasztalunk, így hétköznapi szinten, az a 3D. És mi a helyzet az idővel? Tehát az időt, mint azt a 3D-hez csatoljuk,
Vagy az már tehát, hogy a negyedik dimenzió, már én egyszer gyerekkoromban emlékszem egy Spektrum tévőműsorra, amiben azt mondták, hogy a 3D az a tér, és a negyedik az idő, hogy ez így nem. Tehát akkor a negyedik az inkább ez az időn túliság. Jó. Igen, az idő alatt azt értjük, hogy a dolgok múlása, ami lefordítva, egyszerűsítve mozgás. A mozgás spontán mód jelenik meg a 3D térben, mert folyamatosan megjelennek az elemi részecskék benne. Ez az idő, ami a 3D-nek a része. A 4D téridő az, amely megjeleníti a tereket, amiben az idő beindul mindegyikben, spontán mód. És itt teszem hozzá, hogy egy másodperc, hogy még jobban beinvitáljalak benneteket a sűrű erdőbe, hogy a 4 dimenzióban, mivel az idő kifejezése, amiről mi beszélünk, az 3 dimenziós, mi lineárisan látjuk az időt. Valami elkezdődött, megy tovább, és befejeződik. Vagy stb. Elmúlik. Megjelenik egy univerzum, és eltűnik egy univerzum. Több milliárd, trilliónyi év múlva. De megjelenik, és utána eltűnik. Ezt mi lineárisan látjuk. 4D téridő rálát az elejére és a végére, hiszen ő hozta létre. És mint ahogy mi rálátunk a papírra. És ezért nem úgy van, csak egy 3-dimenziós gondolkodásmód, hogy valami megjelenik, mert az azt jelenteni, hogy valami elindult és megy tovább. Hanem úgy van, hogy mindig is jelen volt. És mi az a mondat, amelyet mondták nekem tegnap, hogy úgy kérdeződik ez a film, hogy? Amikor a világnak a lehetősége megindult, hogy megteremtődik, ki tudja mikor, felfoghatatlan múltba, időbe, akkor annak a lehetősége, hogy mi ma itt beszélgessünk, már megvolt. Tehát ez a végtelen időkben, amikor megteremtődött, ki tudja, hogy a világ, azt most találgatjuk, boncolgatjuk, de az, hogy Bogica meg legyen, énekeljen, a fiam meg legyen, én itt legyek, már még nem, már a lehetősége meg kellett, hogy legyen, mert nem lennénk itt. Köszönöm. Még bármi kérdés? És aki 4D-ben van, az ki tudja ugyanúgy törölni a 3D-t, mint mondjuk mi a 2D-t a papíron? Ki tudja törölni? El tudnának radírozni minket innen? Tudna, viszont két tényező van. Az egyik tényező, hogy múlik a kapacitáson, az embernek a kapacitásán. Az egyik az, hogy megteszi vagy nem, de aki 4-dimenziós tudatállapotban tekinti a dolgokat, az relevánsnak tartja a 3D-s megjelenést, és nem foglalkozik vele, még hogyha bárki ásó kapával rohanna neki és meg akarná ölni, akkor is megfonja a vállát, és az, hogy figyelj, az mind 3-dimenziós játék, én annyit jelenítek meg magamnak, vagy oda emanálom a testemet abba az univerzumba, ahova akarom, kit érdekel. Tehát őt nem ér, egy 4-dimenziós téridőben időző valaki, az halál, az vicc. Vagy maga a világ jelenléte. Viszont azt mondja, hogy mennyire izgalmas, hogy megjelenik bármi a térben. Tehát neved belülről, mivel az energiáramlás egy 4-dimenziós látásmódú tudatosságban határtalan, és minden energiablokk szétzúzódik, és minden határtalan áramlik, olyan gyönyör van benne, hogy el sem lehet képzelni. Egy megvilágosodott lény a Kisújja hegyében olyan gyönyör tapasztal, mint mi, amikor szerelmeskedünk a párunkkal, és a legmagasabb pillanatban vagyunk. Most akkor gondoljuk el, hogy ha az ennyi, akkor ott milyen gyönyör van. Az univerzum összes energiája átjárja. Tehát neki mi kell? Tehát neki nem kell az, hogy valaki szépen beszéljen, vagy nem beszéljen szépen, mert csak lazít minden, és élvez minden, milyen nagyszerű. Ez a látásmód. Másrészt, hogy kitörölheti-e igazából, az, hogy mennyire képes egy 3 dimenzióban magát emanáló tudat, vagy ember, mondjuk így, módosítani a környezeti tényezőkön, az azon is múlik, hogy milyen erőre tett szert az adott 3-dimenziós környezetben, és ez a
tudat alatti benyomásaitól függ. Hogyha nagyon-nagyon sok pozitív tudati benyomása van, ami azt jelenti, hogy sok pozitív rezgést, impulzust, kisméretű villámot helyezett el a térben, mondjuk így mindenkit segített beszéddel, gondolattal, cselekvéssel, akkor ezek mind felhalmozódnak a saját kapacitásán belül, saját energiamezőn belül, és minél több időn keresztül, több univerzumon keresztül mondjuk teszi ezt, annál erőteljesebbé válik, és annál nagyobb hatással tud lenni a világra. De például egy megvilágosodott mondjuk lény, ez nem tud így kitörölni egy univerzumot ilyen módon, csak egyszerűen tud hatással lenni, és felkínálja a lehetőséget, hogy valaki hasonló módon tanuljon vagy fejlődjön. Ez is ilyen téridő, ez végtelen is lehet? Vagy nagyon sok? A téridő végtelen. Nem, de több is lehet? Ja, a téridőben megjelenő háromdimenziós tér, Igen. az végtelen. Igen. Univerzumból, ami megjelenik a 4 dimenzióból, az végtelen. Mert valójában nem jelenik meg, hanem ott van. Értelmezhető ez a csavar? Tehát, hogy, mert a megjelenés, ugye az idő, az háromdimenziós látásmód. Hogy megjelenik. Az időben folyamatos. Az absztrakció, amit logikailag meg kell próbálnunk megérteni, hogy a 4 dimenzióban nem megjelenik valami, ami mindig is ott volt, mert a megjelenés, az idő tényezője, azt ő jeleníti meg. Tehát a háromdimenziós világot, az benne van folyamatosan. Végtelenről egy érdekesség, hogy 1 és 100 között, vagy 1 és 1000 között, vagy 0, vagy ha 1 és a 2 között van, ez végtelen, vagy hogy van ez a végtelen? De hogy Hol van több szám? Hol van több szám? Lehet bontani Tehát hol van több szám? 1 és a végtelen között, vagy a 1 és a 2 között? Ez egy jó huató. A Chan szokta ezt használni, igen, tehát hogy a fekete és a fehér között hány árnyalat van. Oké. Okay. 1 és a végtelen között végtelen van, vagy az 1 és a 100 között, de az 1 és a 2 között is végtelen van, mert mindig van fele. Tehát a végtelen... Hogy? Aki lesz szeknős békája. Igen. Oké. Folytasd ki előtt. Picit. Jó. Amit érdemes érzékelni, vagy magunkban vésni, hogy valójában egy 3D magában foglalja a 2D-t, a 2D magában foglalja az 1D-t, és így tovább, tehát a 4D magában foglalja a 3D-t. Oké. Tartunk egy pici szünetet? 5-10 percet? Lejárt? Szeretnétek? Hát a Még lejár most már. YouTube-ra ott lejár, nem Jó. fog járni egy perc múlva. Itt a Facebook az megy élőben, meg itt az tovább. Akkor tartsunk egy szünetet. Én vagyok a vízcsepp, én vagyok a tenger, én vagyok az este, én vagyok a reggel, én vagyok az élet, én vagyok az álom, magamban az Isten, benne a világom. Én vagyok a vízcsepp, én vagyok a tenger, én vagyok az este, én vagyok a reggel, én vagyok az élet, én vagyok az álom, magamban az Isten, benne a világom. Szemem rebbenése, óceánok hídja, hajam libbenése, csillagoknak útja, szólal a hangom, nyílik a virág, perdül a táncom, s fordul a világ. Egyet fújok, süvít a szél, szemem könnye esőt ígér. Dobban a szívem, a földbe lereng, s ha ébredek, a hajnal dereng. Fényből vagyunk, fényben élünk, égi fénybe visszatérünk. Földre jöttünk ember lenni, tegyük meg, mit meg kell tenni. Egyek vagyunk földanyával, életadó jó anyánkkal. Egyek vagyunk csillagéggel, a végestenen
egyek vagyunk, ha mindenséggel egyek vagyunk. Egy dimenzió, most mondasz valamit. Igen, az egy dimenzió az egy pöttyöt jelent. Igen, de hogy ugye most logikailag Az a képzés. ha már van egy pont, annak van kiterjedése minimális, de ha nincs kiterjedés, akkor meg nem létezik, tehát akkor egy elméletben hogy tehát hogy ez egy kicsit olyan... Szerintem megfogtál. Megfogtál. Nem tudok erre tudni. A megjelenés természete nem fizikai. A pötty nem fizikaiként jelenik meg a térben, hanem energiaimpulzusként. Az energiaimpulzus nem egy adott forma, hanem egy tendencia, egy rezgés. És későbben ebbe megyünk bele, hogy milyen módon jelenik meg mondjuk így a pont, vagy a pötty, vagy bármit, amit már fizikainak nevezünk, az energia természetből, a hullámból. És ilyen módon, tehát kvázi a pötty, ami legkisebb méretű pötty, amit ma ismerünk, az a kvark, vagy a foton. De az sem egy pötty, mert nem egy, hanem a térben megjelenő energia sűrűség, ami pulzál, tehát nem egy adott forma. Így kvázi a pötty megjelenése, az egydimenzió megjelenése, az csak logika a mi háromdimenziós világban. Most azért gondolkozom, hogy próbáljuk így leszólni, nem tudom, igen. Szerintem más is kíváncsi rá, hogy ugye vannak a magyar, tudom én, hagyományban elnevezések, mondjuk, vagy fogalmak, és akkor hogy ezeket így kapcsoljuk össze, hogy most az a fizikában, amiről beszélünk, az mondjuk a népművészetben, vagy a néphagyományban, az minek felelhet meg. Tehát mondjuk a pötty az lehet még a megnyilvánulatlan, még az ősi, mondjuk a Teremtő Isten még mielőtt nem nyilvánult meg, de létezik, de még nincsen semmilyen kiterjedése, meg megnyilvánulása, és az egydimenziókat a pötty, mint van is, meg nincs is. Igen, amikor elkezdünk fogalmilag egy pöttyről beszélni, vagy egy pontról, akkor ez egy fogalom. Azt fel kell ismernünk, hogy mindig, amikor valamiről beszélünk, akkor a tudatunkban mindig ott van egy mintázat, amiről valamilyen elképzelésünk van. És maga a pötty szó az egy elképzelés arról, hogy mit nevezünk pöttynek. Igen. És többfajta pötty létezhet, mert valakinek ilyen a pötty, van, akinek piros pötty, van, akinek egy fénypötty a nagy feketésével. Tehát a koncepció maga a szavakból mutat valamire. De a szavak azok csak egy pecsétek, ami mögött van a tartalom. És az egyéni tartalom az ember saját tudat alattiának a tartalma, amit gyerekkorától, a kultúrájából és mindenből fölszedett. És az, hogy a pötty alatt mit ért valaki, az azon múlik. Hogyha arra vagyunk kíváncsiak, hogy hogy a valóság természetében ez mit jelent, hogy lefordítsuk a kulturális benyomásainkra, akkor a valóság természetéből, a 4D-ből megjelenő energia tendenciák, amelyek nem határolhatók meg, nem lehet rámutatni, hogy ez egy energiacsík, vagy ez egy energiapötty, vagy ez nem lehetséges háromdimenziós koncepciókkal illetni. Nem lehetséges háromdimenziós szavakkal illetni azt, hogy ott van egy ilyen homályos energiarezgés tendencia, kvantummező, ami nem elemekből áll, hanem tendenciákból, amik hullámszerűek, mert az elemek azok a hullámokból manifestálódnak, erről most megyünk ebbe így bele. Csak a tisztelet kedvéért, mert említetted, hogy lehet, hogy jó lenne mondanom pár szót arról, hogy milyen hátterem van, vagy ilyesmi, csak hogy ismerhessetek, vagy tehát nem azért, hogy magamban be, de hogy lehet, hogy tiszteletteli az, hogyha kiteszem az asztalra, hogy mi van. Informatikát tanultam főiskolán,
majd azzal párhuzamosan egy gazdasági főiskolát végeztem el, majd ezt követően kaptam szociopszichológiából, igazából kvanthumanisztikának nevezik azt, amit a PhD-mre van írva, honoris causa. Szóval ez az, ami vezényel így az utam során, tehát a technikai dolgokat, mint eszközt, a gazdasági részt, mint anyagi megtámasztó biztonságot, mert kell az is, és abból a humán fejlesztési tevékenységet hivatásszerűen gyakorlom, mert van egy olyan cégem, amelynek az a neve, hogy Happiness Consulting. Ennek az a lényege, hogy a céges vagy bármilyen szervezeti szférában örömtelibbé teszi a munkakörnyezetet, feloldja a feszültségeket a folyamatokban és a mentális hozzáállásokban, és ezáltal a profitabilitás emelkedik. Az ügyvezetők imádják, és azt mondják, hogy fogalmam sincs, hogy mit tettem volna, amikor esik össze a cégük, és megcsináljuk a tréningeket, és minden folyik utána, mindenki örülteli, mert az örömteli emberek jobban dolgoznak. Ez az egyszerű képlet ebben, és amúgy ezt megelőzően az első munkahelyem az a Canonnál volt, üzleti kapcsolatok vezetőjeként az irodatechnikai üzletágat vezettem, értékesítés és marketing szempontból, utána a Samsungnál dolgoztam, ott az audiovizuális részleget vezettem marketing és sales szempontjából, ami nagyjából 60%-a a Samsung bevételének. Tehát ezt a tévét én vezettem be 2005-ben a piacra például. És ezt követően pedig az NBC Universalnek, ami a legnagyobb médiacég a világon, mondjuk így annak a magyarországi képviseletét vittem helyi vezetőként a Universal Channel-re brandingeltük át a Hallmark Channel. Tehát nagyjából ez volt a hivatalos munkám abban az időszakban, azonban nagyjából 25 éve foglalkozom a gyakorlatokkal, mentális gyakorlatok, amelyek arra vezetnek rá, hogy az ember hogyan ismerje meg a saját tudata működését, és igazából abból alakult ki, hogy elegem lett mondjuk így a multinacionális világból, ebből a 3 nagy multicégből, mert átláttam, hogy mi a helyzet, és azt mondtam, hogy oké, akkor most összehívunk egy nemzetközi csapatot, nemzetközi szakértőkből, Norvégiából pozitív pszichológus, MBA, Németországból pszichiáter, egy németországi pszichológus, egy németországi coach, mert Németországban laktam másfél évet. Németországi coach, aki nagyon nagy cégeknek dolgozik, magam, és így tovább, és létrehoztuk ezt a tudásbázist, amit a Happiness Consulting az alapja, ami alapvetően a pozitivitásra való átalakítását a negatív dolgoknak, és így finoman fejeztem ki magam. A háttérhatalmat irányító negatív erők, nem mondom ki a nevüket, és nem mondom ki, hogy ez a sátánizmus, és az Illuminati-nak a negatív tendenciájának a pozitív alakítását szolgálta. Tehát kvázi ugye mi irányítja a világot, és akkor átalakítjuk, és pozitíve, és akkor azt visszük ki, és nagyon jól működik a céges világban is, így tovább, ez a Happiness Consulting. Aztán nagyjából így tudnám összefoglalni, hogy mi a hátterem. Kedves nézők, én is mondanék magamról valamit. Kérlek. Én meg pont jókor voltam, pont jó helyen, és meghívtam őt pont ide. Köszönöm szépen. Nyilván szépen. Köszönöm szépen. Ezt értettük. És ezt a pont érdekességéről is szerettem volna megnyilatkozni. Mehet tovább? Részemről pont mehet. Oké. Akkor belemerülve a 3 dimenzióban, most először nézzük meg, hogy a 3 dimenzió hogy épül fel, hogy utána a 4 dimenzióval le tudjuk bontani. Tehát, ha kell. A világunk megjelenik a térben. Ez ugye a fizikusok nem képesek létrehozni egy olyan dobozt, amiben teljes vákuum található. Ami azt jelenti, hogy az ürességet, a teret megpróbáltok megvalósítani azt, hogy legyen egy tér, amiben megjelennek a dolgok. De nem tudják, mert folyamatosan abban a légüres térben, nevezzük így vákuumban, folyamatosan megjelennek a fotonok. Maguktól. Megjelenik a fényrészecske. Játszik egy ideig, és eltűnik benne. Megjelenik, játszik, eltűnik.
egyszerűen nem képesek létrehozni egy olyan légüres teret, vagy bármit, amiben spontán mód maguktól az elemi részecskék, az energiák, vagy a fény részecskék, a fotonok, azok is energiák, ne jelenjenek meg folyamatosan. Ezért mondhatjuk azt, hogy a háromdimenziós világunknak, hogyha nagyon-nagyon-nagyon leegyszerűsítjük, nagyon hétköznapi dolgom szeretném kifejteni, a természete az, hogy van egy tér, és abban van egy megjelenés. Ez egy fontos tényező, mert ez a két oszlop a háromdimenziónak a természete. 3D nem csak vákum, hanem folyamatosan spontán módon fény és energia jelenik meg benne. Jellemző az egymástól való függőség, egymásra utaltság az egyiknek a másik nélküli nem létezése, a tér nincs jelen, nem létezik megjelenések nélkül, és megjelenések nem léteznek a tér nélkül. Szépen felolvastam ennél, felolvasom. Tehát ez érthető, hogy igen? Csak hogy ezt a nyelvünk tudja, hogy nem léteznek megjelenések a térben, de eleve az a szó, hogy megjelenés, abban már ott van a jelen, már ott van az idő, meg a jelen, meg a tér, hogy a teremtés. Tehát, hogy most éppen a tér és a teremtés kapcsolata. Nem akarom elvinni. Igen, nagyon jó. Azért izgalmas, amit mondasz, mert lefordítja nekünk hétköznapi, normális világban és a minket érdeklő dolgokra. És ez a jó benne. És ez a szuper abban is, hogy lefordítjuk a kulturális tényezőkre dolgot. Tér, hogyha térszóból indulunk ki, vagy teremtés, vagy bármi. A jelenés, vagy a jelenés, az azt mondja, hogy van egy tér, és megjelenik abban valami. A megjelenés az a mozgást jelenti. Hogyan kapcsolódik ahhoz, amiről beszélünk, a tér és a teremtés szó és a megjelenés, vagy a jelenés szó? A jelenés szó úgy kapcsolódik, hogy a megjelenés, például egy foton megjelenik spontán mód a térben. A térben spontán mód megjelenik a megjelenés. Nem létezik foton, ha nincs tér. Mert a térben jelenik meg. Az a potenciál, az a konténer, amiben megjelenhetnek dolgok. Viszont a tér sem létezik fotonok nélkül, mert hiszen egyszerűen nem tudunk kiüríteni egy vákumot. Mert mindig megjelenik benne az a Isten verte foton. Oda jön, és honnan tud, fogalmunk sincs, hogy miért, de hogy az ott magától ott csinálja a saját dolgát. És hogyha nagyon-nagyon akarjuk, hogy ne jelenjen meg, na még akkor is megjelenik. Mert annak az a természete. Ez a természete a dolgoknak, hát így néz ki, így van. Ezzel nem tudom mit kezdeni, ezt felveszik videóra, vagy bármilyen módon is leegyszerűsítve mondom, hogy videóra, de lényeg, hogy ezt a kvantumfizikusok, a fizikusok megpróbálják kiüríteni, de nem tudják, mert folyamatosan látják, hogy ott megjelennek dolgok. Tehát azt a vonalat meg kell húznunk, hogy egyet kell értenünk abban, vagy meg kell értenünk azt, hogy egyszerűen megjelennek spontán mód a vákuumban dolgok. Nem tudom, meghúzhatjuk ezt a vonalat, ebben egyet tudunk érteni, hogy ez elfogadható, hogy ez így van. Mert hogyha így van, akkor tovább léphetünk a következő pontra, hogy a tér. Mert a megjelenést akkor elfogadtuk, hogy a térrel egyezik, hogy a kettő egymástól függ. Ugye a megjelenés a térben van. Nekem annyi jutott eszembe, hogy most ebben a képletben van egy ismeretlen, igen, hogy miért jelenik meg. Azt mondjuk lehet nevesíteni, hogy mondjuk van egy tudatosság mögötte valami, amit még nem tudjuk, mi nevezzük akár Istennek, vagy akár valami tervezésnek, hogy egy intelligencia van mögötte, egy gondolat mögött. Ebben a pillanatban nevezzük egy tendenciának, kérlek, fogadd el, ebben a pillanatban lesz, hogy tendencia, rátérünk erre bővebben, sokkal bővebben, hogy miért tendencia, és akkor itt jön az csak hadd fejezzük be Boginak a kérdését, ugye a
térrel kapcsolatosan, a teremtés szóval kapcsolatosan. A teremtés szóval kapcsolatosan nevezhetjük a tér megjelenését, azt, ami lehetővé tesz dolgokat. A 3D megteremtődésének. A 4D-ben. Megjelenik egy 3D. De valójában, és abban a 3D-ben spontán mód jelennek meg a fény, részecskék, és az energiák, és ilyen dolgok a vákuumban. Mert azt látjuk, hogy vákuumot, ezt a dobozban nem tudjuk kiüríteni, a légüres teret sem tudunk létrehozni, tehát az oxigént és a nitrogén 80%-a levegőn, kivesszük azokat, mindent megpróbálunk belőle kivenni, na még akkor is jönnek föl benne a fotonok, és jelennek meg, és játszanak, és utána eltűnnek, visszatűnnek. Egyszerűen a megjelenés maga spontán, és egyszerűen megszüntethetetlen. Igaz úr. Megjelenés is the king. Igen. És viszont a királynő nélkül, a tér nélkül nincs az úr. És itt fogtad meg az Isten lábát, Krisz. Az Isten és az Istennő lábát, mert valójában ez vezet rá bennünket, hogy nevezhetjük jelképesen a teret, a minden teremtőt a női aspektusnak, és a férfit, ami megjelenik benne és játszik benne, azt a férfi aspektusnak, de erről később lesz szó. De visszatérve csak, hogy befejezzük komolyan a kérdésedet, és tényleg megválaszolva legyen, ennél a diánál beszéltünk arról, hogy a 4 dimenzió az valójában megjelenít határtalan mennyiségű 3-dimenziós teret. És a trükk, az igazán nagy juice, az igazi farba, amivel kijövünk a farbával, annak a megértése, hogy a tér, a 3D térben az idő az folyamatos, lineáris, de a 4 dimenzióból tekintve rálát a teljes elejére és végére, ezért a 4 dimenziós látásmódból tekintve nincs megjelenésnek kezdete. Meg vége sincs, mert az egy körkörösen rálát az elejére és végére is, az ott van. Tehát 4 dimenziós téridő látásmódból nincsen kezdete egy térnek. Tehát mi 3 dimenziós szempontból, bent a 3D-ből azt látjuk, hogy hoppá, megjelentünk. Addig a 4 dimenzió arra rálát, hogy hát ez a potenciál mindig is benne volt, ezek mindig is megjelentek, mindig is eltűntek, és tehát rálát az időre. Így tudom mondani ezt. Ilyennek. Oké, mehetünk akkor következőre? Akkor mehetünk. Oké. A tér egy folyamatos spontán megjelenéssel társul. A megjelenő dolgok forrása a tér, így azok térszerűek. A tér és a megjelenés elválaszthatatlan. Tehát itt arról beszélünk, hogy van a tér, ami lehetővé teszi a megjelenést. És a kettő okokozati együttműködésben van, tehát egyik nincs a másik nélkül. A forma nem más, mint üresség, az üresség nem más, mint forma. Forma és üresség elválaszthatatlan, mondja a keleti bölcsesség is. Tehát a lényeg, ha van tér, abban tuti, hogy van megjelenés. Ha megjelenés van, az tuti, hogy a térből jelen meg. Ez így filozófiailag letehetjük az asztalra? Most kérdezzetek, mert akkor, hogyha ez a mérföldkő is megvan, akkor már haladunk, mint egy rakéta. Jó, szuper. A térből spontán megjelenésnek, tehát hogy a 3D térben hogyan jelentek meg a dolgok, egy csomó jelképe van a kultúránkban is. Az emberiség őstörténetében itt van hogy is hívják ezt, Prajapati, nem ismerem annyira, amúgy ez a Rigvédának nevezik a hindu kultúrában, hogy hogyan jelenik meg a térben a megjelenés. Van az Aion nevű isten a görög mitológiában, akit úgy szoktak ábrázolni, hogy van az univerzum, és az elé teszik a szobrát, ami azt mondja, hogy a térből megjelenő entitás. Akkor ott van Mithras isten, aki a római birodalomnak a mitránius vallása volt a kereszténység előtt, mielőtt a kereszténység
puccsot nem csinált, addig a mitrányus vallás volt Rómában. Mitrász volt a főistenük, és Mitrász főistenük pedig egy sziklából jelent meg spontán mód, így beszélik. Ezek mind mitológia, amiről beszélek. Aztán ott van Guru Rinpoche vagy Padmasambhava, aki egy tóban megjelent, egy lótuszban, csak úgy hops, ez egy buddhista tanító. Aztán itt van arra pár etimológiai példa, amelyet példálozva ráfoghatunk erre a példára, mondjuk így, finoman mondjuk, mert hogy jelentheti azt is, az anya és a gyerek együtt, hogy van a tér és van a megjelenés, mert az anyából jelent meg a gyerek, létrehozta az anya gyereket. A tér megszüli a gyereket folyamatosan. A tér folyamatosan, mondjuk így, hogy pozitív értelemben állapotos, folyamatosan megjeleníti a dolgokat, és erre például hasonló módon az Ízis fia Hórusz, ugye Ízis, amikor nem kapcsoljuk az apát hozzá ehhez a megjelenéshez, hanem spontán módon jelenik meg a hölgyben a gyerek. Ezt a fajta példázatot hozzuk most kulturális hivatkozással. Ízis is mondjuk is spontán lett állapotos Hórusszal. Zoroaszterrel, az Zoroaszter édesanyja, vagy Zarahusztrának is nevezik, igen, mind a kettő az ő neve, az ő édesanyja is spontán mód lett állapotos a Zoroaszterrel. Devaki és Krishna, ugye tudjuk ki ez a Krishna, Hare. Na, tehát ő is így az etimológia szerint spontán mód jelent meg az édesanyja hasában. Ő nem, ő neki volt egy apja, neki volt apukája. A Buddha esetében, tehát neki volt édesapja, édesanyja, aki Igen, és körbenézett a világon. Ott konkrét szerelmeskedés történt, ott nem spontán mód megjelent az édesanyja. Így költözött az élet, igen. Mária és Jézus esetében is példaként használhatjuk ezt arra, hogy az anyában spontán mód jelenik meg a gyerek, mondjuk így. Erre a szép példa, hogy a térben megjelennek a dolgok. De aztán el kell fogadnunk azt, hogy nem csak spontán jelennek meg a dolgok, hanem megjelenítődnek interakció által. Mert két energia egymással találkozik, és abból egy reakció lesz. És erre példa a férfi és a nő egysége. És a férfi és a nő egysége egyben a tér és a megjelenés egységét is mutatja. A térnek a jelképe a hölgy, a megjelenésnek és az energiának, az aktivitásnak, ugye a férfiaknak kell csinálni valamit. Nőnek az a dolog, mondjuk így a hőskorban, nőnek az volt a természetszerű szerepe, hogy megmondta, hogy merre kell menni csatázni, és a férfi elment és csatázott. Tehát a nőnek a szerepe az volt, hogy megmondja a tutit, az okosat, az intuitív képességét kibontakoztatja, míg a férfiak az volt, hogy csinálja. A csinálás, ez az aktivitás, a megjelenés csinálás, az a mozdulatlanság, míg a hölgynek a kvalitása a tér, aki 4D-ből rálát a dolgokra. Tehát ennek az egységét jelképezi a férfi és nőnek az egysége. Például Jézus és Mária Magdalénával is példálozhatunk, ha nagyon szeretnénk. Ők is ugye egy párt képeznek, a Szent Grált fogják itt a képen a kezükben, ami a közös vérvonalukat jelenti, leszármazottjaikat, és a tűz, ami a Szent Grálon van, az a közöttük élő energia, tehát a szerelem tüze. Aztán a férfi és nő jelképe például a Szent Páltérnek hívják? A Szent Péter bazikával szemben azt a teret, valamilyen tér a Vatikánnal szemben. Na ott ugye az a kör alakú ábrázolás az egyértelműen a hölgy befogadó részeit jelképezi, az a pöcök a közepén, az az obeliszk, az pedig a férfi erőt jelképezi.
Ott van a keleti formákban, a buddhista formákban, ez Avalokitesvara egyesülésben lévő formája, alatta pedig a Kalacsakra kék és sárga színű formája, akiről amúgy azt mondják, hogy amikor az iszlám elnyom mindenkit, minden kultúrát, akkor megjelenik a Kalacsakra király egy vaskeréken, tehát kvázi egy ufón, és lezúzza a muszlimokat, úgyhogy nem lesz gond, meg leszünk mentve. És ott van a Shiva lingam, amivel, hogyha az ember elmegy Indiába, mindenhol találkozik, ami ugye a női és a férfi szerv egységét jelképezi. Tehát a férfi és a nő egysége, amiről beszélünk, az a tér és a megjelenés egységét jelképezi. Bontsuk le tovább most a 3D-t. A 3D mozgás jelenti az időt. Határtalan számú 3D kontextus, univerzum mind a maga mozgásával, a maga idejével van jelen. Még azt is nehéz elképzelnünk, hogy van egy darab univerzum, amiben különböző galaxisok vannak, aminek saját órája van. Nálunk 3 óra 20, messze még a hajnal, az egy másik univerzumban egy teljesen más 3 óra 20. Tehát náluk nem 3 óra 20 van, hanem 20 óra 40 perc. Ez így értelmezhető, tehát relatív az idő. Minden a mozgáson múlik, és még a mozgásnak a tényszerűsége is relatív, mert az a fénysebesség függvényében, a mozgás sebességének függvényében változik az idő. Ugye láttunk olyan filmeket, hogy az asztronóta fent van az űrhajóban, és valamilyen idő valamibe kerülhetik, és lent másképp telik az idő. Visszatelik, és ő még fiatal marad, és a többi. Tehát az idő is relatív. És minden háromdimenziós tér a saját idejével rendelkezik. És ezekből a háromdimenziós terekből is határtalan mennyiségű van. Na, kipukkan most már a lufi? Elegünk van az egészből? Tartsunk szünetet? Vagy mehet? Nem, írjuk. Oké. Jó. Erre az időre a 4D rálát. Mert ugye ezek az univerzumok, amiket megjelenít háromdimenziós szempontból tekintve, 4 dimenziósban mindig is ott voltak, ezek a saját játékukat játsszák, a saját mozgásukat tapasztalják. Tehát erre rálát a 4D. Rálát a 4D a 3D-s időre, bármelyik univerzumban. Tehát míg mi azt mondjuk, hogy van a jelen, múlt és jövő, addig 4D tudatállapotból tekintve a jelen, a múlt is, a jövő és a most is, és minden egy adott pillanatban bármilyen módon megnyilvánulhat, és ott van jelen. Ezek a 3D-s világok, ezek mennyire vannak összehangolva, tehát teljesen függetlenül léteznek egymáshoz, vagy pedig van egy ritmus, amihez mindegyik alkalmazkodik, és a zenei hangban van egy hangnemű, vagy egy 440 Hz-es hangolás, és akkor abban mindegyik hang egy univerzumnak felel meg, mondjuk így hasonlatot mondva, de mindegyik a 440 Hz-es hangoláshoz van igazítva, nem pedig a 439-hez vagy 441-hez. Háromdimenziós szempontból tekintve az univerzumok különböző hártyákat is alkothatnak, így is lehet elképzelni őket, mert erre szokták egy példaként használni, hogy ha van egy pohár tea, akkor ez a tea azok számára, akik a pokol tudatállapotában vannak, azok számára egy égető láva, az ember számára egy nagyszerű tea, ami a szomjat oltja, az istenek számára pedig, az isteni tudatállapotban levők számára, mondják hétköznapi módon, most nevezzük ezt nem az Istennek, hanem mondjuk isteni tudatállapotban levők számára pedig nektár. Minden azon múlik egy adott univerzum, úgymond, még egy adott univerzumon belül is különböző szinteket tudunk megkülönböztetni a látásmódok tekintetében. Tehát az a világ, amit mi tapasztalunk, az nem ugyanaz a világ, háromdés világ, amit egy bogár tapasztal, vagy mondjuk egy olyan energia és fény állapotban levő tudat, akinek nincsen testere, energia és fény állapotban látja, tapasztalja azt a világot. Tehát maga, hogyha csak egy darab univerzumról is beszélünk, az rengeteg rezgésszintű vagy koncepcionális réteget
von magában, ötvöz magába annak alapján, hogy milyen az adott lénynek a tudatállapota, tudata, a generális, az általános hozzáállása a világhoz, és mennyi pozitív benyomás van a tudatában. Ez azon múlik. Minél több pozitív benyomás van a tudatunkban, annál nagyszerűbb a világunk. Rátérünk arra, hogy a tudatban levő pozitív benyomások milyen módon hozzák létre és módosítják pozitív irányba a világot, a pozitív benyomások, és negatív irányba a negatív világot. Minél inkább több jó benyomás van a tudatunkban, az azt jelenti, hogy jó dolgokat gondoltunk, mondtunk, cselekedtünk, és ezek impulzusként bejöttek a mi energiaterünkben, annál inkább konvergál a mi energiaterünk olyan energiamezőkkel, és azok konvergálnak hozzánk, amelyek ugyanolyan természetűek, tehát a jó dolgok megtalálják egymást. Jobbá válik a világunk, a jól létünk, az egészségünk, a környezetünk, a minden jobbá válik ezáltal. És még most csak egy univerzumról beszéltünk. Annak határtalan számú lényéről és határtalan számú létformájáról. És hogyha hozzátesszük azt, hogy a kvantumfizika szerint minden pillanatban a saját univerzumunkat mi hozzuk létre. Hát valójában a 3D-s univerzum nem létezik, hanem csak egy elképzelés a mi 4-dimenziós tudatterünkben. Ezt mondja a kvantumfizika. Akkor azt mondhatjuk, hogy igazából végtelen számú univerzum létezik, mert ahány tudat, mozzanat, tendencia, annyi számú univerzum. És ezek mindhogy mi hasonló dolgokat teszünk Krisszel, vagy bármelyik barátunkkal együtt, azok úgy közel állnak rezgésükben egymáshoz. Tehát a fekete és a fehér között az univerzumoknak a száma az határtalan. Tehát a szürkének, az árnyalatványnak a száma. Tehát ilyen módon, hogy milyen módon vannak válasz arra, hogy milyen módon vannak egységben ezek az univerzumok, rendkívül közel állnak egymáshoz, mert egyik a másik ember tudata nagyon piciben változhat, és mindenki a saját univerzumát jeleníti meg. Ilyen módon azoknak a rezgése nagyjából egy általános vonalat alkot, mondjuk így, hogyha nagyon közel tesszük azokat egymáshoz. A másik pedig, hogy még azokon belül is különböző hátják vannak, hogy azt az univerzumot a különböző lények hogyan tapasztalják. Megfelelő? A 4D téridő közelebb áll az igazsághoz, mint a 3D tér vagy a 3D idő ezért. Ha igazságot keressük, akkor oké, hogy ismerjük a 3D-s játékot, de hogyha még nagyobb igazságot keresünk, akkor az még nagyobb juice, hogyha rálátunk erre. Hát, és mivel 3D-s kifejezésekhez vagyunk hozzászokva, ezért nem olyan könnyű számunkra beszélni erről a 4D téridőről, mert a 3 dimenzió megszokta, hogy definiál valamit. A 4D pedig pont arról szól, hogy nem definiál. Mert abban bármilyen potenciál benne van. Minden definíció, határtalan számú definíció benne van már most. Minden definiálás, ami most volt, és több 5 millió évvel ezelőtt, meg 5 millió év múlva lesz, bármilyen technológia, bármilyen agymenés, az benne van már a 4D téridőben. Ezért nem az számít a 4D téridőben, hogy mi van benne, hanem maga a téridő potencialitása, ami lehetővé tudja tenni. Ez olyan, mint amikor az ember nagyon szeretne mondjuk valamit, és gyerekkorában mondjuk nem kapott meg pudingot. Mondjuk gyerekkorában nem ehetett pudingot, felnőtt, csinálhat magának pudingot, annyit, amennyit akar, és eszi a pudingot éjjel-nappal, élvezi, és egy idő után azt mondja, hogy oké, megvolt. Akkor most már lehet, hogy hónap már nem kell annyi pudingot ennem, már most iszok inkább sört. És akkor ez így megvolt. Tehát ez a fajta kielégült, pozitív értelemben gyönyör, amelyben azt mondja, hogy figyelj, itt már minden megvolt, már nem kell csinálnom, nem kell elkerülnöm semmit, nem kell bevonzanom semmit, mert ez a 3D-nek a játéka. Nekem már megvolt a 3D, úgymond. Megvolt a sztori, hogy öröm, megvolt a sztori, hogy halál, vagy bármi, tehát ez ilyen. És akkor mi van? És akkor rálát. A következő nagy sztori, nagy lépés az az, hogy nem függ ettől a 3D-s játéktól, hanem rálát. Ezért izgalmasan 4D-s közelebb áll az igazsághoz, mert a mestere a 3D-nek a 4D. Vagy hogy létrehozója, magában foglalója. Kérdés?
Nem, oké. Nagy lesz, de... Záptojás? Egy kicsit úgy izgatja a fantáziám ez, hogy végtelen számú 4D, 5D, 6D, stb. Hogy mi van, hogyha mondjuk ezt nem lineárisan képzeljük el, hanem mondjuk mint a farkába harapók így, hogy egymásra visszahajlik, és akkor 4D után, 3D után 4D, az mondjuk negatív irányba jön, mint visszafel a 2D, utána az 5D, az 1D, és akkor utána nem jutunk 5-ről 6-ra, és akkor kezdődik az egész előről. Tehát, hogy mennyire lehet ezt így esetleg elképzelni. Engedd meg, hogy úgy fejezzem ki, azért, hogy gyorsabban haladjunk, és számodra is egy olyan pontot adjak, ami lehet, hogy elgondolkodható lehet, hogy a koncepcionális megközelítés a 4D-nek bárhogy is csavarjuk 3D szempontjából, bármilyen koncepcióval, gondolattal próbáljuk megfogni, lehetetlen. Az, hogy milyen asszociációt teszünk hozzá, megtehetjük, azonban sose érünk el oda, hogy el tudjuk magyarázni. Hogyan mondjuk el annak a kétdimenziós emberkének, a pálcika emberkének a lapon, hogy milyen a 3D. Mert nem létezik az a fogalom az ő fogalmi rendszerében. És nem létezik az ő világában. Azonban meg lehet tapasztaltatni vele, hogy hoppá, beteszünk egy szerkát oda a papírra, stb. Tehát a megoldó képlet, a megoldó kulcs számunkra, ami előre mozdít bennünket, és amiért itt vagyunk, nem csak az, hogy szétagyaljuk magunkat, hanem az, hogy azt az 60 000 gondolatot, amiről beszélt Krisz is, hogy azt megerősítsük, vagy még nagyobb intellektuális kapacitást dolgozzunk ki, ugye a IQ-t, ami a gondolatok egymáshoz való fűzésének a képessége. Ez egy dolog, ez jó, ami a cél, hogy megnézzük, hogy mi van mögötte. Nézzük meg szerintem, hogy mit mondanak a következő szlájdok, és lesz még sok kérdésed, és köszi, mert én érzem a legjobban, hogyha ezeket a kérdéseket felteszed. Bízom benne, hogy a többieknek is hasznos, hogy hallják. Úgyhogy szerintem ez a legjobb most. A cél nem az, hogy valami átgördüljön valamilyen slide sorozat, hanem hogy megbeszéljük, hogy mi a helyzet. Van-e bármi most ezzel kapcsolatosan, ami felmerül? Van-e olyan kérés, hogy szüneteljünk? Értem. Csak hogy ellazuljunk, mert ma ugye most az agyunkban vagyunk nagyon. Ott van, igen, megtalálta, köszi, igen.
Van-e bármilyen kérdés, ami megjelent az eddigiekkel kapcsolatosan? Negyedik? Amit tényleg, 75. Kérdéseket indul? 32-es légy. Figyelj, ez a téma, ez nem 2 órás téma, ez a jövő témája. Tehát ez most mi meg azért örülök, hogy a Palócmaton, és nagyon örülök, hogy ez 2 napokon, meg ezeken indul meg ez a beszélgetés, mert ez a jövő témája. És ezt nem fogja mindenki, úgy mondom, felfogni vagy megérteni, de talán nem is mindenkinek fog ez kelleni. Ez itt teljesen segíti, és nagyon sok mindent, mert ugye én most ezt a 4D-t, most azt mondom, hogy szellem lehet, úgy érthető, de az a 4D, beélő, ugyanezt fogom elmagyarázni, mert ő a hatalmam, ő a felsőbbrendű énem, engem ő irányít. Reggel, délben, esetleg ő hozzá fordulok. De erről majd fogunk még többet beszélgetni, most nem az én asztalom. Most nem is az én asztalom, ez az én szekrényem van, úgyhogy most átadom Szabolcs a szót. Köszönöm szépen. Vagy Szilárd. Nem baj, mit úgy. Szóval a lényeg itt, hogy igazából most csörög nekünk a telefon. Rajtunk áll, hogy felvesszük-e vagy nem, és ugye, mint a Matrixban átmegyünk-e a Matrixon túlra, vagy nem. 4D csörget. Igen. Oké. Viszonáltok, hogyha picit beszélnék a diákról, és akkor még több kérdés merülhet föl, hogyha akar, és akkor azokat is elbeszéljük jól, mert ez fontos. Mai napban a beszélgetése fontos, nem a dia. Szóval ezekben a világokban, amikről beszéltünk, a megjelenő univerzumokban, azokban a terekben a mozgás jelen van. És minden mozog, minden változik, ezért a születés, a halál ciklusa az folyamatos. Tehát a változást jelenti a mozgás. Mozog, változik. Nincs egyetlen olyan dolog sem a 3D térben, aki vagy ami állandó tudna lenni. Ez is egy olyan mérföldkő, amit érdemes lenne átbeszélnünk. Mennyire elfogadható az az elv, az a magyaráz, hogy a 3D térben nincsen senki vagy semmi, ami állandó tud maradni. Mert például a testünk, hogyha valaki egy lény, hogyha valaki úgymond él, megjelenik valahol élőlényként, annak is folyamatosan cserélődnek a sejtjei. Egy emberi testben a testnek az összes sejtje 7 év alatt lecserélődik. Az a Péter, aki 7 évvel ezelőtt volt, az nem az a Péter. Hogyha azt gondoljuk, hogy mi azok vagyunk, akik a fizikai megjelenésünk konkrétan, na az nem az. 7 év múlva már totálisan senki nincs abból. Se apuka, se anyukából, se testvérből, se semmiből. Igen. Mivel minden folyamatosan változik, ezért ha valami megjelenik, az már magába foglalja a mozgást. Ez meg lehet. Megvan. Ha megjelenik, hopp, az egy mozgás. De ha már megmozdult, akkor az változik. Akkor az ott mozog. Nem? Tehát nincs semmi állandó, amire azt lehetne mondani rá a 3D-ben, hogy standard. Vagy egy olyan totál brutál, nagy vasdarab, ami sose pusztul el. Vagy egy olyan gyémánt, ami aztán senki sem tud széttörni. Nincs olyan, nem lehetséges. Már csak azért sem, mert ha az univerzum 3D szempontból megjelenik, akkor az el is tűnik, és akkor mondjuk az univerzum felégésekor ott aztán totálisan minden eltűnik. Tehát, hogyha még az a gondolat sem ül meg nálunk, hogy miközben jelen van az univerzum, megjelennek a dolgok és eltűnnek, és mindig hiszünk abban, hogy van valami állandó a 3D-ben, ezt ne higgyük, mert minden
ami a 3D-ben jelen van, változik és eltűnik. Tehát ami megszületik, az el fog tűnni. Még egy Superman sem állandó. Ugye Superman is megszületett. Egy ideig él, aztán meghal. Egy akármilyen lény, egy univerzum uralkodó sem, azokat úgy hívják, azok, akik különböző univerzumoknak van a tulajdonukban, Enki, Enlil és a többiek, sem élnek örökké. Megszülettek, eltűnnek. Szóval a mozgás az magába hordozza a változást, és hogyha valami változik, akkor az megjelenik, játszik, eltűnik. Okay. Most ebben a játékban mi az, ami történik? Ebben a játékban nem csak az van, hogy megszületés van, meg eltűnés van, hanem polaritások vannak. A polaritás az azt jelenti, hogy valamilyen dolgok vonzzák egymást, és valamilyen dolgok taszítják egymást. Hogyan alakul ki a világ? Feltetnél a kérdést úgy, hogy megjelennek benne elemi részecskék, azok vonzzák, tolják egymást, és ez lesz maga a mozgás. Mint a mágnesnél. A különböző energiák vonzzák, tolják egymást. Különböző emberek is vonzzák vagy tolják egymást. Teljesen absztrakcióba lehet menni ebből a szempontból. Ami vonz, az pozitív, ami tolja, az negatív. De jó-e vagy rossz-e a negatív vagy a pozitív? Az a kérdés. Mert ugye ott van a teljes mértékben a valóságnak a szövetébe van fűzve az, hogy negatív töltésű részecskék és pozitív töltésű részecskék jelennek meg benne. Mi folyamatosan beszélünk sátáról és Istenről, jóról és rosszról. Teljesen rendben van, és választhatjuk a jót, ott van azon a sárgán, ott ki van húzva a rossz, és választhatjuk a jót, mert nekünk azt tetszik, de az teljesen mindegy egy 4D szempontból, hogy jó vagy rossz irányban, negatív vagy pozitív töltésű irányban megy egy megmozdulás, hiszen az teljes mértékben egyszerűen csak a tér potencialitását jelképezi, hogy megjelenhet. Már az nagyszerű. Teljesen mindegy, hogy jobbra vagy balra megy, negatív vagy pozitív töltésű. Ha megjelenhet valami, az már egy csoda, mondjuk így. Tehát maga az, hogy valamit jónak, tehát megragadandónak, ragasztót rádobónak, vagy egy ostorral elkapandónak és behúzandónak, vagy ostorral eműzendőnek nevezünk, totál 8. A négydimenziós téridő szempontjából. Mert már az izgi, hogy megjelenhet. Nagyon fontos, hogy ezen a ponton nehogy belecsúszunk egy félreértelmezésbe, vagy nehogy elkezdjünk ráfogni a Szabolcsra, hogy ő a negativitásra azt mondja, hogy jó. Nem? Mert nem arról szól a dolog, hogy mi most azt mondjuk, hogy jó a negativitás, és hogy legyünk sátánisták, mától kezdve. Hanem azt mondjuk, hogy 4D szempontjából tök mindegy, hogy mi jelenik meg a térben. Mert az természetesszerűen pozitív vagy negatív. Viszont mi 3D-s természetünként a legjobb, amit tehetünk, hogyha a pozitív oldalt választjuk. Miért? Nem azért, mert moralizálunk, hanem azért, mert minél több pozitív benyomást halmozunk fel a saját tudatunkban, azáltal, hogy másoknak akár segítünk, például jót gondolunk róluk, jót mondunk nekik, és jót cselekszünk velük, minél több ilyen benyomást halmozunk föl, annál inkább lelazulunk, és jól érezzük magunkat. És mi történik, ha lelazulunk? Föl tudjuk tenni a lábunkat a tengerparton, és azt mondjuk, hogy de jól érzem magam. Biztos minden lény jól tudja magát érezni, ha akarja. Viszont ez az érzés, ez a tudatunkban jelenik meg, hoppá. Hiszen eljátszottam itt ebben az életben azt, hogy csináltam jót, csináltam rosszat, és most ott vagyok, hogy nagyon sok jót csináltam, de milyen érdekes játék, hogy mindez a tudat terében jelenik meg. Milyen érdekes, hogy ez a tudatomban jelent meg, és hogy létrehozta ezért. És kialakul egy ilyen 4D-s rálátás. Tehát azáltal, hogy az ember
a pozitív dolgokat erősíti, a szemüvege, amin keresztül látja a világot, világosabbá válik. Nem a sötét dolgot látja meg benne, hanem a jó dolgokat. És ha lelazult, biológiai szempontból azt mondjuk, paraszimpatikus idegrendszeri folyamatok tendálnak, nem a szimpatikus folyamatok, amiben a kortizol ugye az ember gyomrát folyamatosan szétfeszíti, vagy hát ugye fight and flight, küzd vagy menekülj módusba viszi, amikor menekülni kell a medve elől, és a munkahelyen is az ember folyamatosan azt nézi, hogy ki szól be neki, és ez a harc megy, vagy bármi. Paraszimpatikus. Képzeld el, ez olyan hülyeség, hogy azt mondják, hogy para, és az a jó, de az a jó. Képzeld, és a szimpatikus idegrendszer, az pedig a dilis, azaz feszül. Teljesen agyment ez a megfogalmazás, de a szimpatikus idegrendszeri folyamatoknak nevezik a biológiában, az orvostudományban azt, amikor feszült vagyok, és a paraszimpatikus, amikor ezen túl lépek, az a nyugodt. Butaság, nem? De a lényeg az, hogy paraszimpatikus idegrendszeri folyamatba szeretnénk belépni. És hogyha ez megvan, akkor képes a tudat arra, hogy mivel ellazult, mögé nézzen a játéknak. Mert van egy film, amit látunk, és benne van az arcunk eddig. És folyamatosan húznak bennünket jobbra-balra a pozitív és negatív érzelmek és gondolatok, és megyünk ebben a háromdimenziós fluktuációban folyamatosan, és meglátunk valamit, reagálunk, az reagál ránk, és ez a folyamatos oda-vissza játék, ez az, ami az életünk most. Viszont amit mondunk, az az, hogy meg lehet ettől szabadulni, ettől a kötelezettségtől, és hogyha lelazulunk, elég sok jót tettünk hozzá, hogy felismerjük, hogy hiszen ez csak egy film, hoppá, ami a tudatunkban játszik, akkor elkezdhetünk rálátni arra, hogy hiszen ez csak egy film, és ki tudjuk, lesz egy távolságunk tőle, úgymond, és ki tudjuk választani utána a jó filmet és a rossz filmet. Azt mondjuk, hogy oké, most jön egy jó film, akkor ebbe belemegyek. Most jön egy negatív film, hát most inkább lazítok. Hadd menjen, az is része a dolgoknak, nem tolom el, tehát nem arról szól a dolog, hogy egy pozitív-negatív játékot még erősebben elkezdek tudni játszani, hanem lazítok. Egy megvilágosodott, ezt látja? Igen. Már egy megszabadult is ezt látja. Mi az, hogy megszabadult? A megszabadult kifejezés az azt jelenti, hogy nem függ a saját tudati benyomásainak a jövés-menésétől. Ez azt jelenti, hogy a zavaró érzelmek, így hívják, azok, amik minket zavarnak. Mik azok, amiket minket zavarnak? Zavarnak bennünket, vagy idegesítenek, vagy csesztetnek, vagy negatív irányba befolyásolnak bennünket. Egyrészt az eltolás, másrészt a nagyon mohón való bevonzás. És ennek az eltolásnak és a bevonzásnak a nem látása, hiszen én folyamatosan ezt csinálom, hogy folyamatosan vagy le akarom ütni, vagy meg akarom ölelni. És ennek a játéknak a nem látása, mondjuk így a nem tudása, a nem tudás. Ez a három fő szöveg, amivel játszunk, a polaritás. A vonzás, a tolás, és az, hogy nem látjuk, hogy ez egy játék folyamatosan. És a vonzást azt úgy hívjuk, hogy mohóság, vagy túlzott vágy, az eltolást úgy hívjuk, hogy agresszió, vagy le akarom ütni stílus, vagy a behúzok neked barátom, vagy a úgy utállak, hogy, vagy ez az eltolás. És az eltolásból jelenik meg a féltékenység, ami azt mondja, hogy hát valami, és a vágyból pedig jelenik meg a büszkeség tendenciája, amikor azt mondja, hogy én annyira szeretném azt a nagy hírnevet, hogy én vagyok a legjobb, mindenkinél jobb vagyok, tehát az egyenlőség bölcsessége, amikor felismeri, hogy valójában minden tértermészetű, és az energiák átjárnak mindent, ez nem jelenik meg. Szóval, mi a megszabadulás? Amikor az ember ettől már megszabadul, azáltal, hogy felismeri, tehát a tolást-vonzást felismeri, hogy mindez a térben megjelenő játék, és onnantól kezdve nincs ő maga a célpontban, onnantól kezdve nem ő, hogyha valami történik, az nem ő vele történik, úgymond nem érzi azt, hogy de most Szabolcsa, hogyha valami történik, az olyan nagyon nagy gáz, hanem azt mondja, hogy hiszen
a világban történnek dolgok, vannak haragos dolgok, vannak mohó dolgok, és akkor mi van? És az alanyt, a tárgyat és a cselekményt egy adott érmének a különböző oldalainak látja. Tehát aki csinál, akivel csinál, és maga a folyamat egy adott térben jelenik meg, ezt erre rálát. Tehát nincs benne a filmben az arca, hanem látja, hogy az az én, akivel csinálják, az valójában ugyanaz, mint a te, energetikai szinten, vagy igazából a tudat természetének szintjén. Teljesen mindegy, hogy hova lyukadunk ki a 4D térből egy énbe, vagy egy te-be. És mivel a tudat terét 4D-s téridőként, éberségként tapasztalja, valamennyire, de már kapizsgálja, teljesen mindegy, hogy én vagy a te oldalán lyukadunk ki a tapasztalatnak. Az egy én tapasztalat, vagy egy te tapasztalatba érkezik meg a 4D-s éberség. Számára, mivel 4D-ből tekinti, tök mindegy. És így az egónak az elképzelés, az én elképzelése lelazul, mivel az csak egy elképzelés. Az, hogy én, az egy gondolat. Ez egy nagyon nagy sztoriám erre rájönni, hogy bakker, amikor én azt gondolom, hogy én, akkor az csak egy gondolat bennem. És maga az énem, az egy gondolatként jön létre, amikor azt gondolom, hogy én. De mi van mögötte annak az énnek? Ha lebontom az ént, akkor igazából visszülkötök a térbe. Tehát logikailag nem állja meg a helyét. Nincs ott egy állandó valami, amire rá lehetne becsinteni, hogy ez van. És amikor az ember erre belazul, azt mondja, hogy hiszen ez tök spontán az egész, tök jó játék a térben, és onnantól kezdve buborékol benne az energia, mert a különböző gondolatok nem blokkolják le a gondolatját, hogy jaj, most mit gondol rólam, és most nekem most be fog szólni. Föl fog tenni egy olyan kérdést, amitől mindjárt beszarok, mert nem tudom kezelni, és úgy félek tőle. És tehát ezek így, mi van? Akkor az ilyen megszabadult emberek igen bölcsek. Jobb bölcsebbek, mint akik nem szabadultak meg, mert egyszerűen érzik és hallják a mások gondolatait és érzelmeit, mert nincsen blokk közöttük, és olyan örömt tapasztalat belülről folyamatosan, hogy így buborékol, így folyamatosan röhögne, csak mivel mások nézik, ezért inkább nem csinálja. Tehát inkább így visszafogja magát, úgy csinál, mintha semmi nem történt, de közben belülről meg ez is milyen vicces, az is milyen vicces, hogy ez itt elkezd itt agresszív, hogy nekem akar jönni egy kése. Érted? Tehát így ez megy belül, de persze megtartja a három dimenzióban az arcát, úgy csinál, mintha ő egy hétköznapi lény lenne, mert az többiek hülyére gondolnák, hogyha fölnevetne. Tehát így, és mivel együttérző és szeretne segíteni a többieknek, ezért azt mondja, hogy oké, csináljunk úgy, mint a 3D-s hétköznapi emberi tudatosság, és de közben röhög meg belülről, és átlát mindent, és tudja, hogy mit gondolsz, és hát, ha elmész egy ilyen tanítóhoz, akkor ez van, hogy nem rántja le rólad a leplet, és azt mondja, hogy figyelj, nekem nem mondd azt, hogy te mit tudom, hogy miket csinálsz ott a néző, mert tudom, mert látom a gondolatot, meg látom a térben, meg mit tudom én, hanem azt mondja nagyon kedvesen, hogy figyelj, minden rendben van, a következő lépcső, amit tudhatsz tenni, az is az, hogy jó irányba tud menni. Tehát semmi, tehát élvezik az egészet, semmi negativitás nincsen. Na, lehet, hogy kicsit sokat beszéltem erről a témáról. Mehetünk tovább, vagy ez így oké? Nagyon kezdtünk egy ilyen személy. Igen, akire gondolok most. Boci. Az is röhög. A bocikám, igen. Na, Az röhög rajtunk. igen. Jó, szóval, hogy ide szeret, ez ami, hogyha ezt szeretnénk, akkor annyi a teendő, hogy valami jó benyomást halmozzunk föl, tehát hogy csinálj jót, kerüld a negatívat, ez az utas, ez a recept, azaz, köszönöm, recept. Másrészt pedig tartsd észben a 4D látásmódot. És akkor innentől kezdve mehetünk haza, mert mindent tudunk, és akkor úgyis jó irányba megy az egész. Na jó. Mehet. Oké. Szóval beszéltünk a pozitív, negatívról, a jó és a rosszról, és a 4D szempontjából ez a 3D játék, a 3D a 4D-ben egy szappanbuborék, mondja a Sly. Igen, tehát igazából tök mindegy, de attól még, mivel megjelenik a 3D, a pozitív oldalát választjuk, és azt tesszük, ami ezt támogatja. Oké. Most nagy koncepciókról beszéltünk eddig,
Most elkezdjük a 3D-t megnézni, lebontjuk a 3D-t, szétszedjük. Míg eddig láttunk beszéltünk egy szoborról, most fogjuk és szétdaraboljuk a szobrot, és megnézzük, hogy mi van bennünk. És megnézzük, hogy jelenik meg, és így tovább. Minden mozog, minden változik, és az a mozgást időnek nevezzük, és a körkörös mozgást, amit rezgésnek, frekvenciának hívunk. A rezgés, amikor elképzeljük, hogy egy atommag körül az elektron forog, ez már egy rezgés. Ugye ezt értelmezhető ez a videó számunkra? Tehát maga a rezgésnek a levetítése 2 dimenzióba, az a színusz hullám. Ez 3 dimenzióba kellene tudni, tehát gömb terjedni. Igen, ha azt tudjuk, az még jobb, itt most ennyit tudok tenni, hogy... Ez a 2 dimenziós kivetítés. Igen, pontosan. Tehát valójában a mozgás az egy impulzus mozgás, ami természetesen mód jelenik meg a körmozgás is, mert minden forog. Oké. Szóval a mozgás, a körkörös mozgás egy természetes megmozdulása a térnek. És a körkörös mozgás önmagában egy frekvenciát jelent. Értelmezhető ez, hogy minden körkörös mozgás az egy frekvenciát jelent? Hát csak, hogy egy ilyen kart tesznek hozzájön. Most történik az elektronok mondjuk a atomnak körül, tehát mondjuk egy pályán, vagy a naprendszer, hogy egy síkban, de egy körkörös mozgás végez, vagy pedig vortex módon, tehát ilyen spirálisan, tehát hogy halad egy harmadik irányba is, ha már 3D-ben vagyunk is nem. Igen, úgy is tud. Ahhoz, hogy el tudhassunk kezdeni beszélni magáról a körmozgásról, amely bonyolódik, ahhoz az első lépés, hogy a kört elképzeljük, hogy kör formájában az egy... Igen, az már maga egy frekvencia, és ahogy mondod, ez nem, az elektromozgása nem így megy, hanem az így megy, és még csak nem is így megy, hogy össze-vissza, hanem egy 8-as íven. Tehát, és elektronpályák is vannak, nem csak egy karikán belül, vagy lasztin belül mozog az elektron, hanem különböző szintek vannak, spineknek hívják ezeket elektronpályákat, hogy bent, kint, jobban kint, kicsivel beljebb. Ahhoz, hogy egyikről a másikra menjen, le kell adnia, vagy kapnia kell energia, behatást, bozont, és bonyi, sokkal a dolog, és sokkal komplexebb, mint hogyha 2D-ről beszélünk, ahogy mondod. Maga a principium, hogy van egy körkörös mozgás, amiből el lehet indulni, hogy az már egy rezgés. De a rezgés az bonyolódik fúra azáltal, hogy annak a variációi megjelennek, és így tovább. A mozgás, a rezgés, a frekvencia mintázatokat hoz létre. Úgy azáltal, hogy bonyolódik, azt mondja, ha meg akarod érteni az univerzum titkait, akkor energiában, frekvenciában és rezgésben gondolkodj, mondja Nikola Tesla. Ismerjük ezt a kísérletet, hogyha egy fém lemezre ráhelyezünk port, és dobolunk, vagy különböző hangrezgéseket vetítünk rá bármilyen módon, ráéneklünk, vagy egy hangszóróból, vagy bármi, akkor az a rezgésnek a frekvenciája automatikusan elrendezi a homoknak az állását. Formákat hoz létre. Itt vannak a különböző hercek, különböző formákat hoznak létre. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy bármit mondunk, és az eléri az a rezgés másoknak a fülét, és ott megremegteti a dobhártyájukat, na ahhoz ott elkezd valamit létrehozni. Bármit énekel Bogi, az hatással van az emberekre. Az egy felelősség, hogy az ember mit mond ki. És az érdekessége az, hogy ettől mehetünk jobbra és balra is, mert bármit, amit teszünk, az hatással van az emberre, nem csak amit mondunk, hanem bármit, amit gondolunk is. Mert a gondolat is egy energiarezgést hoz létre, amit egyelőre még nem látunk, de ez valójában beindít dolgokat.
Szóval minden rezgés és mindennek mindenre folyamatos hatása van. Minden rezgés hat ránk, és a mi rezgésünk is hat a világra. Ha már a rezgéseknél tartunk, nem hagyhatjuk ki, hogy megemlítsünk pár hasznos eszközt, ami nagyon egyszerű, de mégis hasznos számunkra. Itt vannak például a bineurális ritmusok. Bineurális ritmusoknak a lényege, hogyha hangszoróval hallgatjuk ezeket, akkor jobb fülünkben mondjuk jön 10 Hz, a másik fülünkben jön 110 Hz-es ritmus, a másik pedig most egy kb. 10%-a mondtam gyorsabbra, de a lényeg, hogy a kettőnek a különbsége, egy 10 Hz-es különbség az agyunkban egy 10 Hz-es tendenciát erősít. Tehát az agyhullámok, mert az agy is folyamatosan rezeg valamilyen hullámon, amikor nyugodtak vagyunk, akkor mondjuk olyan 5-től 10 Hz-ig rezeg, amikor idegesek vagyunk, akkor meg olyan 40 Hz körül zizeg az agyunk, mondjuk így. Azt is mondjuk, hogy zizeg az agyunk. És na ez a hertz, hogyha ráteszünk a fülünkre egy 10 Hz-et, és 40 Hz-en pörgünk, akkor ez azt mondja, hogy 10 Hz, 10 Hz, 10 Hz, és akkor egyszerűen lelassul az agyunk, megnyugszunk tőle. Ez lehet fordítottban is, hogyha túl el vagyunk punnyadva, és olyanok vagyunk, mint egy földзöldség, akkor ha fölteszünk egy kis 40 Hz-es zenét, akkor na, mit kell tenni? Tehát fel is lehet pörgetni az ember magát ezzel. És van egy másik módszer, ez a 40 Hz például. Ezek a hanghullámok? Ezek ritmusok, a bineurális ritmusok. Ez egy 40 Hz-es, csak egyben halljuk. És ez például felpörget, mert ez 40 Hz, az agynak egy magasan, ha harcban megyünk, akkor ezt betesszük. De hogy a hanghullámok átalakulnak, hogy az agyban meg ilyen elektromágneses hullámok vannak, vagy nem hanghullámok, ez hatással van egymásra a hanghullám, az elektromágneses hullám. Igen, mert a rezgés, az impulzus, az impulzus behatás és az impulzus szünet az egy 1-es és egy 0. Az egy energia vagy energia megszűnés. Vagy kap egy energiaimpulzust az agy, vagy megszüntetjük azt. Tuk, tuk. És ennek a ritmusa a két fülben eltérő ritmusa, mert az egyikben mondjuk 100 Hz megy, a másikban 110, és akkor ez a különbség 10 Hz. És ilyen módon ez a ritmus az agyban egy olyan reakciót hoz létre, hogy megpróbálja megfejteni, hogy mi a különbség a 100 meg a 110 Hz között, mert nem érti, hogy most hogy is van ez, hogy az egyikben ezt kapom, másikban azt kapom, próbálja harmonizálni a kettőt, mert a füle próbálja a külvilágot harmonizálni, és akkor rájön, hogy ez egy 10 Hz. És így kvázi rákényszeríti az agyat a 10 Hz-re ez a ritmus. Viszont van a másik megoldóképlet, amihez viszont nem kell két fülhallgató, hanem csak így a térből, hogyha hallgatjuk, akkor is használ, az izokronikus hangok. Isochronic tones. Hogyha ezt beírjuk, akkor ezt lehet nyugodtan az autóba is hallgatni, mert nincs a fülünkön a hangszóró. Ezek is különböző hatással bírnak, attól függ, hogy mit szeretnénk, kiválasztjuk az izokronikus hangokat, és akkor ezt simán a hangszóróba küldhetjük az autóban is, vagy bárhol. Megfogtál. Nem tudom. Fogalmam sincs, hogy mit jelent, hogy izokronikus. Így hívják. Valami erős izom. Krónikus. És ez egy betegség is, meg krónikus. Izomkrónikus. De hát sokáig kéne a kocsiban hallgatnom, izomkrónikus is lenni. A bineurát még meg tudnám magyarázni, de az izokronikus nem tudom. De majd utána még egy dolog jutott eszembe, hogy a hanghullámnak, vagy az agyhullámnak azok elektromágneses hullámok. Tehát, hogyha mondjuk a fülhallgatóba bejátszunk egy 40 Hz-et vagy a 10 Hz-et, az ugye a levegőben 40 Hz meg 10 Hz. Ha belépünk a fejünkbe, és ott már egy másik közeg lesz, ott megváltozik a hangnak a terjedési sebessége, tehát már nem ugyanaz a rezgésszám lesz, mint a levegőben. Tehát, hogy ez ilyen tapasztalati úton
van kísérletezve, hogy melyik az a rezgés, ami... Az agyhullámokat elsőként ebben a mi világunkban 1968 környékén dr. Les Femi mérte ki, ő hozta létre az agyhullám mérő berendezést elsőként. Elmondom a sztorit, mert klassz, igazából lett volna egy következő diában, de elmondom most. És azért izgalmas ez a történet, mert ő próbálta megtalálni az agynak a nyugodt hullámait. Mert ugye azt gondolta, hogy valószínű az agy, vannak egy nyugodt hullám, és mivel azt mondjuk, hogy zizeg az agyam, akkor ott valószínű, hogy az agy gyorsabban pörög. És létrehozott egy olyan eszközt, ami ezt mérte. És azt látta, hogy fölfelé megy, lefelé megy, mikor így, mikor úgy, és igazolódott a feltevés, hogy igen, az agy különböző úgymond rezgés hullámokon rezeg, ezek az agyhullámok, azonban nem tudta eldönteni, hogy mitől van ez. Mi hozza a 10 Hz-et, és mi hozza a 20 Hz-et, és mi hozza a 40 Hz-et. És próbálta, igazából az ő célja az volt, hogy ha jól emlékszem, a 10 Hz körüli, remélem, hogy nem tévedek, az az alfa hullám, majd utána lehet nézni, és kinézhetjük, most teljesen mindegy, hogy miről beszélünk, az alacsony rezgős alfa hullámot szerette volna elérni. Teljesen biztos, hogy tévedek, hogy 10 Hz, mindegy. Most nevezzük mondjuk, lehet, hogy 15, mindegy. Ezt az alfát szerette volna elkapni, hogy ezt a hullámot, amit később alfának neveztek. És leültettek egy embert, rajta ezt az EEG, talán elektroenkefalográf, vagy valami Elektroenkefalográf. Azaz, ahogy hívják. Még egyszer hangosan mondani? Hát elektroenkefalográfnak ismerem. Azaz, köszönöm. A G meg az F, nem mindegy. Jó. Szóval az agyvizsgáló berendezést rátették egy emberre, és megpróbálták elérni ezt az alfa hullámot. Nézték, hogy mikor jelenik meg az alfa hullám. És ott megpróbáltak mindent. Szép zenét hallgatni, klasszikus zenét hallgatni, meditációs zenét hallgatni, gondolni szép mezőre, énekelni, dudolni, kézen állni, joga pozícióban lenni, füstölőt gyújtani, amit csak el tud képzelni az ember, kipróbáltak. És egyszerűen az a fránya alfa, az nem jelent meg. És amikor azt mondta az ember, amikor már szétpróbálkoztak több napon keresztül, és próbálták, és nem jelent meg, és azt mondta az ember, hogy feladom, hagyjatok. Alfa. Hoppácska. És rájöttek, hogy hát ez az. Hát, hogy a csinálás, amikor akarja csinálni, amikor el akarja érni, az a mozgás, az akarás, az intenció, hogy én most úgy lemegyek alfába, na akkor tuti nincs alfa. Amikor most én úgy le fogok nyugodni, most fogom magam, és jól le fogok nyugodni, na akkor tuti nincs. Amikor azt mondom, hogy mondjál valami csúnya szót, Krisztián, légy szíves, hogy haszok rá az egészre. Az csúnya szó, amikor azt mondom neked, hogy szabadj, és közben felállj. És ő feladja. De nem tudom, még keverem tényleg, talán ez a példái. Amikor azt mondom, hogy na gyerekek, ott van, na akkor van esély bármire. Tehát amikor valaki leül meditálni, vagy leül bármilyen módon lenyugodni, és én most meditálni fogok, 1, 2, 3, rajta, na ott semmi nincs. Tehát a csinálásban az a mozgás, a nyugodtság pedig a tér. A mozgás, az energia megjelenés, az aktivitás, a tér, az pedig amikor lenyugszom és nincs semmi, nem teszem, nem aktivizálom, és gyorsan beütöttem, hogy mi az izokronikus hang. Egy folyamatos hang, nem zene, megszakításukkal, pulzálásra szólal meg. Ezek az egyenlő időközönként ismétlődő és be- és kikapcsolások adják az izokronikus jelleget, görögül izo, egyforma, kronosz, idő. Ez azt jelenti, hogy egyenlő időszakosan megjelenő impulzusok. Ez jelenti az izokronikus hang.
Tehát a kérdésedre a válasz, hogy ez az izokronikus hang. Elég jók voltunk a kitalálásban. Ez majd erről később lesz szó, hogy amiről most beszélünk. Találkoztál ezzel? Tehát nagyon egybefügg. Az agyrezgés száma, és most nézem ezeket a herceket. Úgyhogy majd erről később, mert ugye aztán... Szuper. Nagyon szuper. Szóval, hogyha most szeretnél róla beszélni? Nem. Most a te asztalod van meg minden, úgyhogy... Te szekrényed Vagy van, de akkor én szekrényem beszélek. van, Igen. a te asztalod. Igen, köszönöm. És én nagyon örülök minden megkeresésből, mert majd megbeszéljük. Csúcs. Oké, akkor agyhullámok? Nagyszerű. Oké. Van-e bármi még ezzel kapcsolatosan, amit átbeszéljünk, a agyhullámokkal kapcsolatosan? Mert van egy még izgalmasabb téma az agyhullámokon túl, ami nem csak az energiaintenzitásunkat, vagy mondjuk így a kedvünket, vagy jó kedvünket, rossz kedvünket, vagy nyugodtságunkat, vagy aktivitásunkat befolyásolja, hanem attól jóval több dolgot, ami képes a fizikai lényünkig is hatni. Te szállítottad a buborékot a sörbe, ugye? Igen. Halósörbe. Te voltál, ez nagyon jó buborék. Teszteltem a buborék, nagyon jól működik. Tehát ami nem csak az agyunkat tudja befolyásolni, hanem az egész lényünket, egészségünket, fizikai mi voltunkat is. Van olyan rezgés, ami rendelkezésünkre áll, és gyógyulhatunk vele. Nem csak, hogy nyugi van, amint a bineurális izokronikus, vagy felpörgés van, hanem egészség van, vagy nincs egészség. Rezgésekkel. Rezgésgyógyászat, viszontlátás. Ha már ez van, az is már csúcs. Természetesen nem elég, mert minden oldalról, hogyha az ember hozzáteszi a saját dolgát szinergikusan különböző oldalakról, az annál erősebb. De ez is nagyon sokat segít. Azért, mert például itt van a Dr. Péter Garajevnek hívták az orosz úriembert, akiről egészen biztosan jó páran hallottatok, a hullámgenetika kifejezés kapcsolódik hozzá. Mit csinált Péter? Dr. Péter azt tette, hogy egy laboratóriumban előkészített 2 kémcsövet, mondjuk így. Az egyikben egy épp gén darabkát tárolt, a másikban egy szétvágott gén darabkát, de ugyanolyan gén darabkát. Az egyik elhelyezésre került jó pár kilométerrel arrébb, a másik pedig az ő laboratóriumában időzött. Az egészséges kémcső, amiben az egészséges gén található. Oké, megvan? Tehát egészséges gén egy kémcsőben Péter Garajev laborjában, egy másik laborban pedig egy szétvágott géndarab egy kémcsőben. Értelmezhető. Péter Garajev fogott egy lézert, rávetítette arra az egészséges géndarabkára, és az arról visszatükröződő jeleket hanghullám formájában, impulzusok formájában elmentette. Hangfájként. Tehát lett belőle egy olyan, hogy egy ilyen hangfáj. Okay. Tehát kvázi felvette annak a génnek, az egészséges génnek a rezgését. És megfogták ezt a hangfájt, elküldték az interneten, egy e-mailben, a másik laboratóriumba, ami több száz kilométer is lehetett volna akár, de teljesen mindegy, hogy pár kilométerre volt vagy sem. És egy hangszóró segítségével ezt a hangfájlt ráirányították erre a kémcsőre. És abban a kémcsőben a gén, a szétszabdalt gén összeállt, és egy új egészséges gén vált belőle. Ez azt jelenti, hogy ha bármilyen génünk elromlik,
vagy bármilyen problémánk támad, ami a génekhez kapcsolható, mert alapvetően a géneink határozzák meg a kapacitásunkat, hogy mennyire tudunk gondolkodni, hogy mennyire nyitott az agyunk, hány százalékát használjuk az agyunknak, milyen képességeink vannak, mennyire nyílunk meg az emberek felé, mennyire kedveljük őket, tudunk-e gyorsan olvasni, tudunk-e biciklizni, rengeteg dolog azon a kapacitás halmazon áll, amik a génekhez is kapcsolódnak. Más téma az, hogy ezek a gének sem feltétlenül fizikai dolgok, de ezt a későbbiekben lebontjuk majd, de a lényeg, hanem energiaszintről mozognak, és az energia módosítja őket, de erről később lesz szó. Epigenetikának hívják ennek a módját, hogy hogyan lehet a géneket a mentális módon befolyásolni, tehát a génjeinket. De most a rezgéseknél tartunk, tehát visszatérve a nagy körmondat után, meggyógyulhatunk azáltal különböző betegségekből, hogy ezeket a Garajev hangokat, amelyeket ő Garajev mátrixoknak nevez, rávetítünk magunkra. Tehát elkezdjük ezeket hallgatni, aztán gyógyulunk tőlük. Aztán rálátunk a 4D-re. Ettől még nem. De nagyjából így hangzik egy Garajev mátrix, ami a szívet gyógyítja. És azt szokták tenni, hogy ezt a hangot azért az Isten nem tudja meghallgatni 5 órán keresztül, hogyha nagyon akar gyógyulni, hanem ezt lehalkítják, és ráteszik egy ilyen csicsergős háttérre, mint ami most van nálunk, és a csicsergős háttér mondjuk 95%-os hangerejű, ez a zúgás pedig alatta pedig 5% hangerejű, de akkor is hat. Úgyhogy hallgatjuk a madarak csicsergését, és közben pedig gyógyulunk. És ez a szívnek az egészséges szívet jelenti. De aztán van egészséges meggyógyulás a rákból, meggyógyulás ebből, egészséges izmok, vérnyomás, amit akarsz, minden van. Minden ember, erre konkrétan ez a szívnap, az minden embernél ugyanúgy működik, hogy mindenkinek egyéni frekvenciája. Garajev azt mondja, hogy mindenkinél. Az, hogy most honnan tesztelte azt, hogy szívet, azt én most nem vágom. Lehet, hogy szívgyógyszereket szkennelt be, fogalmam sincs. Lehet, hogy totális kemikáliákat is átver bennünket, hogy működik, de működik. Az biztos, hogy működik. Tehát az emberek azt jelzik vissza, hogy működik. Például egy nagyon nagy trükk az, hogy fogunk magunkat, és fogunk egy vizet, egy liter vizet, és ráküldjük a hangszóróból ezt egy órán keresztül, ráküldünk egy szívgyógyítót, következő órában ráküldünk egy rákgyógyítót, következő órában egy akármit, az egész portfóliót ráküldjük egy napon keresztül, és utána megitatjuk, beleteszünk egy, úgy tudom én, 3 cseppet a párunknak a sörébe. És akkor jó napot kívánok, gyógyulj! Beletesszük az ipolyba. Megáldjuk az Engem ipolyt. az érdekelne. Bármi. Ehhez hadd szóljak hozzá, mert ez a víz meg az információ, hogy a víz, hogy tényleg hogy átveszi ez az információt, erre nagyon jó kutatása van Masaru Emotónak. És ő ugye láthatóvá teszi azt, hogy a rezgés, minden gondolat, minden hang, minden hogy hat a vízre, és ezáltal hogy hat ránk is. És még a kazak vonallal egy pont a vízgyógyítás, meg egy ilyen jó rezgésű véget, ha megiszem, ezt ők használják. Tehát van egy ilyen hagyományos gyógyítási módszer, tehát nem olvastak Masaru Emotót, hogy valaki nagyon beteg, elviszik hát most éppen egy ottani tudó emberhez, lehet, hogy muszlim, lehet, hogy sámán, lehet, hogy muszlim pap, azt most nem tudom, de mindkettőnél működik valószínűleg, rátesz a vízre egy ilyen gyógyító igét, és akkor később az ember azt a vizet megiszol, ugye benne van a rezgés, ezt most már így tudjuk, és akkor meggyógyul. Tehát ezt használják és működik. Igen. Az a lényeg az egésznek, hogy 70-80%-unk víz, ha nem több. És akkor ezért is fontos, ugye, hogy minden rezgés, minden hang, minden gondolat, minden hat ránk, mi hatunk a világra, hogy ezt az erőt jól használjuk már. Hogy jóra gondoljunk, hogy jót teremtsünk, mert ha már teremteni tudunk, mert tudunk, hogy jóra használjuk és jót teremtsünk. Ezért is van, hogy az én dalaimban nem énekelek rosszról, nincsenek benne rossz szavak, nincsen semmi ártó dolog, csak és kizárólag a jó. Szuper. Talán megfigyeltem, én elkértem tőled a dalat, mert megfigyelem. Igen. Bocsánat, visszaadom a szót. Csúcs volt, amit mondtam, mert ugye azzal, hogy az énekkel azt a rezgést az ember beküld a térbe, a másik ember, vagy a többi, és mindenkinek is, meg magának is, a teste víz,
megtartja azt a rezgést. Amit énekelsz, az a te rezgésed, és az másban is megjelenik. Ez a csúcs. Meg hogy csak még egy szó, bocsánat, meg hogy tényleg az, hogy senkinek ne kívánjuk rosszat. Mert azért van az ember, hogy mérges. És akkor beelőz előtte egy kocsi, bevág, és akkor mond rá valamit, hogy ez meg az történjen vele. Erről És nem jó. délután lesz szó. Mi nem tudjuk, hogy annak van ereje, és nincs benne a szándék, hogy ártsunk, de attól még nem kívánjuk. Épp bocsánat. Abszolút. Én úgy gondolom egyébként, én is, aki foglalkozok zenével, hogy a maga a hangszeren vagy a hangszálainkon keresztül érkező, de leginkább mi ugye élők vagyunk, akik zengetjük a hangot, egy vívő felületnek gondolom, vagy érzem, ami az érzelmeket, az információkat tudja vinni. És egy olyan felületet tud megnyitni, amit más nem is tud megnyitni. Csak a hang. Mert hogy ott már nem a fejből indítjuk, hanem szívünkből. Igen, és a hang, ahogy mondod, az sokkal erőteljesebb rezgés, mint egy gondolat. Az megreszepek dolgokat. Ugye a hanggal lehet üveget törni. Igen. Sziklát valami. Igen. Arról is volt szó. És ilyen módon a hangnak a frekvenciái is, ahogy Farkas említette, lehet, hogy ez egy tényező ebben, hogy mennyire hat, mert ugye a mély rezgések azok az erős rezgések. A rádiófrekvenciáknál is az ultra low frekvencia, az a lassú rezgés, tartok most, de az, ami üt. A magas szintű rezgés, a high frekvencia, HF, ugye, azok vékony kis, apró kis frekvenciák, és gyorsan átmennek a testen, de az alacsony rezgés, ami megüt, ami ugye a basszus, hogyha halljuk ami megmozgat, tehát mondjuk egy didgeridónál vagy a mély torokhangnál, az az, ami tényleg odaáll, és egy férfi ki tudja ezt fejteni, és, vagy a dob. Abszolút, és ugye ez is. Tehát a rezgésekkel varázsolni lehet, ezt varázslásnak hívják, de valójában totál kvantumfizika. Tehát igen, tehát a rezgés, a hang, az ének, a mantrák, a különböző szép szavak, a pozitív énekek, a pozitív imák, minden, ami az abba az irányba mutat. Ezek a zenével, madástelgéssel alapított rezgések, ezek bárhol elérhetők artisztánál? Igen, a YouTube-on megtalálható rengeteg, a Gariev Matrix, és ott rengeteg talál az ember. Lehet, hogy ezért tudjuk. És azt gondolom, hogy most érkeztünk el oda, hogy tartsunk egy szünetet. Mit szólsz? Azért is örülök, mert már nem csak farkas néz rá, hanem sok farkas éheztem is. Úgyhogy akkor csináljuk. És tényleg az a szisztéma. Bárki nyugodtan csinálhat rendezvényeket, ez az összes tapasztalatom 15 év után. Csinálsz bármilyen jó rendezvényt, de szar a kaja, szar volt. Csinálhatsz bármilyen szar rendezvényt, de jó a kaja, nagyon jó volt a rendezvény. Ez a lényeg, higgyétek el. Csillagéggel a végestelen, mindenséggel egyek vagyunk, a mindenséggel egyek vagyunk, a mindenséggel egyek